Halló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek szaszával. Nézzük is a beígért videót Kadénás Stewie-val, ugye már kitettem, hol van itt a főcím, Kadénás Stewie, a Kadénáról, a BlokkLáncok Bölcse, még azt a mellék másodlagos címet adtam itt az egésznek. És akkor lehet, hogy hát mindegy, ma szemüveg lesz, majd kicsit pihentettem a szemem a lencsétől, úgyhogy az kicsit zavaró, mert fény nélkül sötét az arcom, fénnyel becsillan a szemüveg, úgyhogy mindegy, mai nap ilyen lesz. Ettől tekintsetek el. Na úgyhogy hát van itt, nem is tudom, emberünk, mindegy, ő interjúztatja, de a lényeg, Kadénától itt van Stuart Popejoy, és hogy mennyire intelligens az ember, hogy átlátja az egészet, a blokkláncok hogy működnek, meg minden egyéb. Úgyhogy kezdjük is az elején. Azt mondja, hogy hangot megpróbálom úgy belőni, hogy jó legyen, menjen rá felirat is. JP Morgan, vagy Jamie Dimon, ugyebár a JP Morgannek a vezérigazgatója már 1000 éve kritizálja a kriptókat, kriptoipart. Piramis játéknak hívják a bitcoin meg a kriptót, vagyis hát Jamie Dimon, mert hát a JP Morgan maga a cég, ugyebár ők árulják meg minden, meg kereskednek vele, meg mondják, hogy rohadt jó a technológia, még Jamie Dimon is azt mondja. Will be fired if they even trade it. És ugye már azt mondta Jamie Dimon még annó, hogy nem is kereskedhetnek a JP Morgannek az emberei kriptókkal, vagy kirúgja őket. Well, that makes it very interesting that one of the most compelling and interesting projects, Kadena, came out of JP Morgan and was originally a private blockchain. És ezért nagyon érdekes, hogy alakult ki a Kadena, akik végül is a JP Morgan-től jöttek, akik alapították a Kadénát, és eredetileg egy privát blokkláncot akartak létrehozni a JP Morgannél. Vagyis hát azt hoztak létre. És akkor itt van most Stuart Popejoy velünk, a Kadénának az egyik alapítója, és ő fog arról beszélni, hogy miért váltak ki a JP Morganből, és miért kezdték el építeni a Kadénát. És miért választották a bányászat alapot. Ne akarja senki kihagyni ezt a beszélgetést, kezdjünk is bele. Szerintem a legérdekesebbnek azt találtam a kutatásaim során, JP Morgan, since JP Morgan's CEO Jamie Dimon, of course, is notoriously bearish on. Hogy JP Morgannél dolgoztál, és ugye már Jamie Dimon, a JP Morgan tőlő meg nagyon-nagyon medve módon áll a kriptókhoz. Szóval hogy történt ez az egész, hogy váltál ki a JP Morgan-től? I mean, the transition happened at JP Morgan, really, because... Hát végül is már magánál a JP Morgannél kezdődött az átállás, hogy már elkezdtünk gondolkozni, hogy kilépünk majd. So my background is working in equities markets, in algorithmic trading and stuff like that. Tehát az én hátterem, én a tőzsdepiacokon dolgoztam, algoritmikus kereskedésekkel foglalkoztam, meg hasonlókkal. Már 15 évvel azelőtt is, mielőtt a blokklánciparba belekerültem volna, vagy elkezdtem volna blokkláncokkal foglalkozni. És a JP Morgannél csináltam ezt, igen. És belekerültem ugyebár egy kutatócsoportba a JP Morgannél, akik a blokkláncokra koncentráltak. És hát igen, JP Morgan Center of Excellence, ez nálunk, és ezek a fancy szavak, ezek a nagy szavak itt mennek a cégnél. Center of Excellence a tökéletességnek a középpontja, hogy ugyebár olyan jó fejlesztők vannak, meg minden egyéb. Úgyhogy ilyen csapatba került ott bele. És akkor egy ipari szinten próbáltuk ott is a blokklánc technológiákat kialakítani, meg elterjeszteni. Tehát mi voltunk a pilotja rajta, mi tesztelgettük első körbe azt, ami végső soron a JP Morgan coin-á vált, JP Morgannek a kriptójává. So, yeah, and at the same time, Jamie Dimon was trying to make all of his comments. So, you know, és igen, közben Jamie Dimon meg mondta, hogy mindenféle ezeket a kommenteket hoztam, miközben a háttérben dolgoztunk már a blokkláncon a JP Morgannek, ő meg ugye már mondja, hogy jaj, így rosszak, úgy rosszak a blokkláncok. Yeah, it's not that. Tehát mondja, és hát ez tipikus kávé. It's pretty common in huge organizations. Ez elég hétköznapi dolog a nagy szervezeteknél. One person, you know,
it's weird thing Jamie Dimon is one part of JP Morgan because he's CEO, but you know. Tehát ugye már lehet úgy ránézni, hogy Jamie Dimon a része a JP Morgannek, mert ő a vezérigazgató. People asked him his opinion on Bitcoin, he said thumbs down. És hogy az emberek megérzik Jamie Dimont, akkor azt mondja a Bitcoinról, hogy hát az nem jó, meg az neki nem tetszik. At the same time, there were definitely traders at JP Morgan. Ezzel egy időben egyértelmű, hogy ott vannak a kereskedők a JP Morgannél, who were in Bitcoin. akik Bitcoinnal kereskednek. So make of that what you will. You know, Jamie Szóval hát gondoljon mindenki, amit akar. Dimon is constricted by law not to make statements about equities. Tehát igen, egy Jamie Dimont ugye már kötik a törvények, ők törvények miatt nem mondhat semmit a saját, vagy mi a hagyományos tőzsdepiacokról, mert az már törvényben van foglalva, mert akkor az már piaci manipulációnak minősülne. But he can make statements about crypto. De a kriptotérben ezt már megteheti, azt mindent fikázhat, meg bármit mondhat, mert arra még nincs törvény. So, you know, you tell me, you're a trader. Szóval hát mondd meg te nekem. Te vagy a kereskedő, mit gondolsz erről? On a limb and say, you know, anyone who works at my company and has exposure to this could be fired. Hát igen, elég árulónak tűnik, mert vagy azt mondta, hogy bárki, aki nálam dolgozik a cégnél és kriptóval foglalkozik, azt kirúgom. One point, but clearly that was not the case. De hát egyértelműen látszik, hogy nem ez történik, már ott is saját embereik is kereskednek kriptóval. A bit of hyperbole, but also, to be fair, I don't like to defend, of course, but you can make a differentiation between the assets, which he's spoken about, and the underlying technology, which you were focused on. Igen, és akkor ugye már tudsz te is, vagy tegyünk különbséget akkor a vagyon elemek közt, a kriptók közt, meg a technológia, a blokklánc technológia közt, mert jó? Well, and that was always what people were saying at the time. És akkor annak idején is igen, mindig erről beszéltek az emberek. I think fell apart. I mean, private blockchain in general was. És itt is estek darabokra a dolgok, szerintem a privát blokkláncok alapjáraton. Hát a bankok akartak privát blokkláncokat, ugyebár saját maguknak, a JP Morgan is. Kadena's original, you know, impetus was to take this technology we had developed and apply it for private blockchain. És végülis a Kadénával eleinte mi is azt terveztük, hogy mi is privát blokkláncot hozunk létre. But crypto and public blockchain, you know, so-called public blockchain is. De a kriptók és a hát nyilvános blokkláncok is where all the innovation happened. Itt történik a legtöbb fejlesztés a nyilvános blokkláncokon, nem a privátokon. Whereas, you know, private blockchain use cases are anemic, you know, and. Hát a privát blokkláncoknak a felhasználási esetei azok elhanyagolhatóak. Basically exist just kind of to, you know, justify the existence of the group that might be doing it. És általában csak azért léteznek ezek, hogy bár bebizonyítsák, hogy na, mi is tudunk blokkláncot csinálni, de hát ez komolytalan a nyilvános blokkláncokhoz képest, ezek a privát blokkláncok, amit a bankok meg egyes cégek csinálnak maguknál. They're not driving technology. Tehát nem ők viszik előre a technológiát. Meanwhile, you know, the technology development in crypto continues to accelerate even in the bear market. Miközben a kriptotechnológiák azok igencsak fejlődnek még itt a medvepiac közben is. More so, I think you could even argue. Még jobban is, még vitatkozhatunk is, hogy még jobban is fejlődnek itt a medvepiacon. In the case of private blockchains, though, why are they so anemic and és a privát blokkláncokkal kapcsolatban miért jelentéktelenek, és alapjáraton miért használhatatlanok? There would still be a very strong use case, especially for a bank, for example. Mert például a bankoknak ez nagyon jó, hát sok mindenre használhatják őket. Control over that blockchain for their own cross-border transactions, not. Például használhatnak egy adott blokkláncot a saját határok közti tranzakcióikhoz. Obviously expanding beyond that. Sure, I think there was always, I mean, that was what excited us originally, was that és igen, szerintem mindig is ezzel foglalkoztunk mi is a kezdetektől, és ez is egy érdekes terület volt. Possibility to leverage the frankly superior tech. Hogy lehet ezt a nagyon komoly technológiát kihasználni, a blokklánc technológiát, és a hatalmas biztonságát, ami van ennek az egész rendszernek, és olyan felhasználási eseteket hozzunk létre, olyan problémákat oldjunk meg, amiket azelőtt lehetetlen lett volna blokkláncok nélkül. You could have a so-called permission blockchain operating as a single source of truth. Tehát lehetne például egy engedélyezett blokklánc, ami minden igazság ott lenne rajta. As an interbank service that's egy bankok közti szolgáltatás, actually decentralized at that point. ami decentralizált.
The thing you have to realize is that De csak hogy közben rá kell jönni, ugye vár? businesses don't want to be centralized. Hogy az üzletek nem akarnak decentralizáltá válni. Egy bank, aminek van egy központi vezetés, az nem akarja, hogy ott mindenki beszállhasson, csak saját magának akarja saját maga malmára hajtani a vizet. I mean, you see enough resistance to it in crypto, right? És most elég sok ellenállást látunk a kriptotérbe is, ugye már a decentralizációval kapcsolatban. És sok kriptó ugyebár decentralizáltnak mondja magát, de amiért kényelmesebb, vagy könnyebb, vagy akármilyen ok miatt, alapjáraton a legtöbb kriptó az nem decentralizált. Now go to businesses where they hold all the cards and you're saying, well, you're going to get all these advantages if you... És akkor igen, elmegyünk, vagy akármilyen üzletekkel beszélgetünk, akiknél náluk van az összes lap, és akkor megkérdezzük, hogy mi az előnye, You know, share with your competitors. mi lenne az előnye, ha a versenytársaikkal ezeket megosztanák. You know, so that's something like SWIFT, for instance, the payments. Tehát például hozzunk példának a SWIFT rendszert, ugyebár a bankoknak a nemzetközi fizetési rendszerét, a SWIFT rendszert. Is something that banks are constantly, like those represent a source of, lots of finagling and influence where banks want to, a given bank really wants to exert influence over something like SWIFT. Tehát igen, tehát egy adott bank, tehát a SWIFT rendszernél is az van, hogy van egy adott bank, aki a befolyását akarja növelni, hogy az övé legyen az egész rendszer, neki menjen a legtöbb pénz belőle a tranzakciós díjakból. So they're not like these harmonious things. Tehát ezek nem ilyen harmonikus dolgok, hogy jaj, olyan rendes vagyok, majd adok mindenkinek belőle. They're very political and ők nagyon-nagyon politikaiak, ez az egész, a bankrendszer. The idea that they're all gonna sign on to a public blockchain and not try to control it. So those... Tehát ez az ötlet ugyebár, hogy majd egy nyilvános blokkláncra átmennek a bankok, és nem akarják majd irányítani a tranzakciókat, nem a bankok akarják irányítani, az ugyebár furcsa lenne. Those use cases never got off the ground. Ezek soha nem nőnek ki a földből, az ilyen kezdeményezések. And then after that, there's blockchain is, after that blockchain is starts having promise for, being a cost-cutting thing. És ezek után ugyebár a blokkláncok elhozzák azt az ígéretet, hogy költséget csökkentenek, hogy nem kell ugyebár annyit fizetni a tranzakciós díjakra, meg semmi. A technology that just offers a technology benefit never wins. De a technológia, ami csak technológiai előnyöket kínál, az sose nyer. Has to be some business case. Kell, hogy legyen valami üzleti esete. Hát a dollárok ugyebár minden dollárról, meg a pénzről szól, hogy valamit termeljen. Valami új piacot kell létrehoznia. You're never going to get a huge organizations to take all the risk to switch to an unproven technology. És hogyha nem jön létre egy új biztos technológia, akkor soha nem lehet rávenni az 1000 éves intézményeket, hogy váltsanak át egy új ismeretlenebb technológiára. Never happens. So, so I think some of the interesting use cases that are still going on are some... Szerintem egyes érdekes felhasználási esetei a blokkláncoknak, amik még mindig folyamatban vannak. Things where people are trying to encode kind of complicated real estate trusts and things like that on. Hogy például blokklánc akarnak vinni összetett ingatlan befektetési alapokat, meg hasonlókat. A publikus, nyilvános blokkláncra. On the public blockchain, I think. De még egyszer elismételve a nyilvános blokkláncon úgy gondolom. And for a while this was Kadena's narrative as well, is that, és egy jó ideig a Kadena narratívá is ez volt, Kadénával is ebbe az irányba gondolkoztunk. Most interesting things are going to come out of hybrid. Tehát, hogy a legérdekesebb dolgok azok ilyen hibrid rendszerekből fognak származni, legérdekesebb megoldások. We're now a pure play, in public blockchain because... És mi most már tisztán, teljes mértékben, teljes tisztasággal nyilvános blokklánc vagyunk a Kadénával, azért mert... That's where our technology has found the most application. Mert itt találtuk meg a legtöbb felhasználási lehetőséget. And again, the pace of innovation is unmatched. So... És ugyebár itt fejlődik igazán az egész. A nyilvános blokkláncokon fejlődik, ott fejleszt mindenki hozzá plusz dolgokat, nem úgy, mint a priváton. I think private blockchain is forever going to be. I mean, I think an interesting thing you could say is that. És a privát blokkláncok mindig is, szerintem egy érdekes dolog, amit mondhatunk róluk, az az, hogy there are still a lot of challenges facing the public blockchain tech. Things that
Tehát, hogy még mindig sok kihívással küzdik a privát blokklánc technológia, szerintem itt rossznak fordítottam, mindegy a Google. Along lines of scalability and all these kinds of things. So Ja, vagy skálázhatóság, hát meg ez még a nyilvános is, igen, nyilvános is küzdik, akkor lehet, hogy itt már azt mondta. Az a lényeg, hogy bár a skálázhatósággal, meg minden hasonló problémával küzdködnek még jelenleg a blokkláncok. You know, the kinds of stuff that we're starting to solve now in terms of having, you know, a blockchain technology like a smart contract technology that can be on a you stop talking about layer ones and Tehát, hogyha elmegyünk ki a blokklánc technológiából már okos szerződések irányába, és akkor nem a layer 1-ekről, az első szintű blokkláncokról beszélünk, start talking about like how are you going to bring these different use cases to market, hanem arról, hogy fogjuk ezeket a felhasználási eseteket, ezeket a megoldásokat piacképessé tenni, kihozni itt a piacra. Whether that's games, whether that's all these, you know, whether that's a bunch of new use cases that Beszéljünk akár itt játékokról, vagy bármilyen új felhasználási esetről, aminek értelme van az internet 3.0-ba, a web 3-ba. Once we solve those, once we really start showing how those technologies can scale. Amint megoldjuk ezeket a problémákat, és megmutatjuk, hogy ezek a technológiák hogy tudnak skálázódni és terjeszkedni, Then you might see it start moving its way back to private blockchain. Akkor utána lehet, hogy elkezd majd minden visszaállni, privát blokkláncosodni, de egyelőre nyilvánosan kell kifejleszteni ezt a mindent. So that was obviously basically just described, I think, the evolution from private blockchain to JP Morgan to... Tehát ez volt ugye már szépen leírtad az evolúcióját, hogy indultatok el a JP Morgan-es privát blokklánctól a Kadénáig. But at what point did you sort of see the light and make the decision, okay, I'm leaving JP Morgan. De mikor láttad meg a fényt, és mikor döntöttél el azt, hogy na jó, oké, most már tényleg itt hozhatjuk a JP Morgan. I'm going to become CEO of this project. És csinálok egy új projektet, én leszek a vezérigazgatója. Ez egy nyilvános blokklánc lesz. És még különböző értékeket akarunk létrehozni, mint a többiek. Well, originally it was a private blockchain thing, and the idea was that... Nos, alapjárat, és ez is tetszik, ugye már nem mondja azt, nem hazudja, hogy jaj, mi mindig is nyilvánosak voltunk, meg a népért mentünk, nem elmondja, hogy mi privátba indultunk eleinte, még abba gondolkoztunk, utána álltunk át. És akkor mondja ő is, hogy igen, alapjáraton privátnak indult a Kadena is, az egésznek az ötlete. That JP Morgan wasn't really ready at the time to fully embrace open technologies surrounding blockchain. So mert hogy annak az idején, amikor ezen gondolkoztunk, a JP Morgan még nem állt rá készen, hogy teljes mértékben sajátítsa a körbevevő blokklánc technológiákat. So that we could really accelerate it. Szóval ezért váltunk ki, hogy fel tudjuk gyorsítani ezt az egészet, amire még a JP Morgan nem állt készen erre a fejlődésre. And start working. You know, they also probably wouldn't be very happy with us working with other banks, so... És valószínűleg nem is nagyon lettek volna boldogok a JP Morgannél, ha elkezdtünk volna más bankokkal dolgozni, mert ők azért akartak kiválni, meg priváttá tenni itt a Kadénát, hogy sok bankkal akkor mindenkivel lejátszák, és akkor mindenhonnan jöjjön a pénz, nem csak a JP Morgantől hozzájuk. You know, we started POCs with other banks, we started POCs in insurance. Tehát mindenféle teszteket kezdtünk más bankokkal is, biztosítási alapokkal is, vagy biztosítókkal is, egészségügyi cégekkel is. Például a Humánával is dolgoztunk egy jó ideig. It was around that time that we started realizing that our technology could scale to public blockchain. És ekkoriban kezdtünk rájönni, hogy valójában a mi blokkláncunk az végül is nyilvános blokkláncként is működhetne, és még skálázni is lehetne. And, you know, so that was in 2018. So és ez 2018-ban volt. it wasn't immediate. We didn't leave. Szóval nem rögtön volt, nem úgy volt, hogy eljöttünk a JP Morgantől, hogy a rögtön nyilvános blokkláncot csináljunk. We had to kind of get warm public ourselves, and that was even kind of a slow process. És az végül is egy lassabb folyamat volt, de csak eljutottunk ide, hogy a végén nyilvánossá váltunk. The arrival of DeFi and really, you know, the kind of on-chain technologies. És igen, ennek tudható, vagy hogy ekkoriban jöttek a DeFi projektek is, meg a mindenféle blokkláncon lévő technológiák. Where we finally just cut the cord and said, you know, this is what we're all about, because amikor végig is eldöntöttük, hogy na jó, akkor ennyit a JP Morganről, akkor elindulunk, és akkor fejlődünk magunknak tovább. This is really where the innovation is happening. Mert hogy itt történik, ugye már az innováció a nyilvános blokkláncokon, nem a privátokon. Something to offer that is different. Ráadásul nekünk még volt is valami újdonságunk, amit fel tudtunk ajánlani, ami másabb volt, mint amit az emberek csinálnak mondjuk az Ethereumon,
vagy a többi platformon. És szerintem ez nem változott a medvepiac során se. Az egyik dolog, ami változott, hogy nem kifejezetten a DeFi-ra koncentrálunk, meg a spekulatív felhasználási esetekre. Vagy arra is, na igen, tehát hogy igen, szeretjük szélesebb körbe látni az egészet, meg szélesíteni a beszélgetést. De nem csak a legújabb, legmenőbb NFT-kről beszélgetni. Azt mondanám, hogy folyamatos lépcsőzetesen felépülő folyamat volt ez az egész. Szerintem a technológiák is a nyilvános blokkláncok terében értek meg igazán. Szerintem mire a DeFi úgy komolyabban fel fog tűnni, vagy el fog terjedni, az azért lesz, mert az emberek... Másodperc, ezt át kell tenni későbbre, utalás Binance kártyára, azt nem most fogok. Hol a fenébe van már ez? Jó, megvan, ezt átdobom vagy 3 órával későbbre. Jó. Tehát igen, mert többféle ökoszisztéma próbálta megérteni, hogy mi is az egyediség az okos szerződésekkel kapcsolatban, miért olyan egyediek az okos szerződések, mire jók és a többi. És milyen értékeket lehet teremteni, vagy milyen értékek vannak itt a blokkláncon végül is. És most ez kezd beindulni ez az egész végre már, főleg a Layer 2 a második szintű blokkláncok miatt. És szerintem egy új fázisba kezdünk belépni, ami még nem teljesen tiszta, hogy mit tartogat számunkra a jövő. És ez nagyon izgalmas. És a részünkről mindig is közel akartunk maradni a fejlődéshez, a fejlesztéshez, és és az értékteremtéshez végül is. Szóval vannak layer 0-ink, layer 1-ink, layer 2-ink, nulladik, első, második szintű szintjeink. És a Kadena azon helyezkedik el. És mi az az egyedi dolog, amit a Kadena tud nyújtani, ami megkülönbözteti a többi minden más projekttől. Végül is alapjáraton mi a leginkább a decentralizációra fókuszálunk, arra koncentrálunk most jelenleg. Ez leköveti végigmegy az összes technológiánkon abban az értelemben, hogy a chain webet egy skálázható, bányászat alapú blokkláncnak építettük még mindenre. Kadena az chain web, az nem is blockchain, az blokklánc ugyebár az megy egy blokklánc, megy a bitcoin, az egy vonal. És akkor a Kadenából meg egy csomó van egymás mellett, akár 20 is össze lehet fűzni, az együtt mennek. Jó. It's actually the only just straight up scalable layer 1. Ez az egyetlen skálázható első szintű blokklánc a Kadena, ugyebár nem létezik más ilyen a világon. Because all layer 1 technologies when they start talking about scaling mert az összes első szintű blokklánc technológia, hogyha skálázásról kezdünk el beszélni. Tehát emlékezzünk vissza, hogy mit jelent a skálázás. Ez csak nem azt jelenti, hogy csak gyorsabban kell tudni, hogy menjen az egész. Tehát úgy legyen gyorsabb, hogy határtalanul gyorsabb lehessen. Ne az, hogy egy kicsit gyorsabb, de majd itt vége lesz egy fal, azt annál tovább nem tudunk menni. Hanem végtelenség, a végtelenbe is lehessen skálázni. Tehát az emberek ugyebár azt gondolták, amikor az Ethereum átment a merge-en átállt bányászat alapúról befektetés alapúra, hogy oké, minden király lesz most már. Tehát ez az olyan volt, mint hogyha egy plusz sávot tennének az autópályára, tudom is, hogy 4 sávos autópályát csinálnak belőle 5-öt. Tehát másnap ugyanúgy forgalom lesz attól, hogy egy sávot hozzáadtak.
you're still in a traffic jam. You gotta do És még mindig ugyanúgy dugó lesz. something different. You gotta have a Tehát valamit alapvetően másképp kell csinálni, hogy ezt elkerüljük. you gotta have true scalability. Tehát igaz, valódi skálázhatóságra van itt szükség. That's what the Kadena blockchain offers because És a Kadena blokklánc pont ezt ajánlja fel, it can expand to meet needs without limit. mert hogy határtalanul tud mindent teljesíteni, hát igen, határtalanul tud skálázódni, meg bővülni. And it's the only one that can expand horizontally. És ez az egyetlen blokklánc, ami horizontálisan is tud terjeszkedni. Hát ugye már itt a bitcoin, hogyha oldalról, nem oldalról, előről, akkor itt van egy csomó, és akkor rengeteg ilyen blokklánc. Csak nőhet, mint mondjuk egy hajszál, vagy egy fának a gyökere, vagy nem a gyökere már. A törzse ugyebár nőhet az egész Kadénának a rendszere, a chain webje. Anything else you look at has some kind of vertical split, like what Tehát minden más blokklánc, hogyha a többieket megnézzük, vertikálisan egymás fölött vannak különféle szintek. there's subnets on Avalanche Akár az Avalanche-on ott subnetek vannak, or Ethereum approaching a layer 2 centric. az Ethereum Layer 2 központúvá kezd válni, Dank sharding, proto valami Dank sharding van, meg proto-Dank sharding, azt még én sem tudom, hogy mi az Ethereumnál, ez már annyira technikai, adok is jönnek majd. Or if it's app chains are also, there's not, Az app chains, applikációs láncok, there's nothing, so that's one thing, it's just really focusing on szóval ez egy dolog, fókuszáljunk csak, koncentráljunk csak a skálázhatóságra. scalability without sacrificing decentralization. A skálázhatóság anélkül, hogy feláldoznánk érte a decentralizációt. That's one of the main things we Na ez az, amit mi tudunk a Kadénával. focused on in our layer 1, but És erre koncentrálunk, erre építettük a Kadénát, I think what's more interesting de szerintem ami még ennél is érdekesebb, in terms of what is now happening in blockchain is that azzal kapcsolatban, hogy most jelenleg mi történik a blokklánc technológiában. smart contract technology, that's one part that hasn't changed, is that Az például az okos szerződés technológia, ami egy részről nem igazán változott. launched with a smart contract technology called PACT. Tehát mi elindultunk a Kadénánál a saját okos szerződés technológiánkkal, aminek a programozási nyelve a PACT. That worked better for private blockchain, allowed Ami jobban működött a privát blokkláncokon, to get use cases out in a safer and faster fashion biztonságosabban és gyorsabban lehetett itt fejleszteni bármit rajta for private blockchain. a privát blokkláncokon, It's true for public blockchain, de ez ugyanúgy igaz a nyilvános blokkláncokra is. and now it's true for layer 2 because És most már Layer 2-re a második szintű blokkláncokra is igaz, PACT technology can be used for websites. It can be used mert a PACT-nek a technológiáját használhatjuk weboldalakra, layer 2s, Layer it can be used 2-kre for layer 1. és Layer 1-ekre. Na itt fogok most rajzolni, tegnap már rajzoltam ennek az alapját, hogy ugye már, mintha akár egy hagymát úgy is elképzelhetjük, hogy van itt a központi, hát már megint cseppet rajzolok, az már részletkérdés, és akkor így jövünk kifelé. És akkor így mondjuk, jó, ide rajzolok egy ilyen, óriási, csodálatos gyerekfejet. Jó, vagy egy fejet, mindegy. Jó, oké. És akkor itt van az ember, meg itt van mondjuk az embernek, legyen még egy keze is. Itt a keze az embernek. Ma majdnem úgy rajzolok, mint egy 3 éves. Azt mondja, hogy igen, és akkor a közepében van a Layer 1, L1, mondjuk az itt az Ethereum, hogyha azt vesszük. Hát lehet, ezt már nem kéne beleírkálgatni. Részletkérdés, mondjuk ez itt Ethereum. És akkor erre épülnek rá ugyebár a Layer 2-k, a második szintű blokkláncok. Az Ethereum a magja az egésznek. Itt van mondjuk az Optimism, meg itt van az Arbitrum, vagy akármi. Azt már, jó, Arbitrum, azt már nem írom ki, mert nem az a lényeg, hogy hány betű lesz itt. Jó, pont. Igen, itt vannak a Layer 2-es blokkláncok, meg a matikot is mondhatnám, vagy bármi egyebet. És ő meg weboldalaknak azt mondja, hogy website az a harmadik rész itt. Jó. Jaj, de nem jó ezzel írni betűket. Website, weboldal. Oké, most már kibingizem ezt a
betűt ide is a végére. Na, tehát végig is ezt meg mondjuk layer 3-nak, ha akarnánk, hívhatnánk úgy. Az a lényeg, hogy megy alapjáraton a blokklánc az Ethereum, de az nem tud skálázódni, nem tud lekezelni 100 millió tranzakciót, csak 17-et vagy 20-at egy másodperc alatt. És akkor a layer 2-k segítgetnek, mert azok nagyobb csomagokba begyűjtögetik, azok begyűjtenek 1000 tranzakciót, és az 1000-et összegyúrják, azt küldik be az Ethereumnak akkor Ethereumnak csak egyet kell számolni, az alatt már 1000-et elintéznek neki a layer 2-k, nem a Ethereumnak kell a layer 1-en kiszámolni az 1000-et, mert azt nem bírná. Úgyhogy ezért kellenek a layer 2-k második szintű blokkláncok. De azzal is kapcsolatba kell valahogy kerülni, és akkor itt jön az ember, hogy mi az ujjunkkal valamit venni akarunk, vagy meg akarunk nyomni egy gombot egy weboldalon, akkor az kell egy weboldal, ugyebár. És a weboldalon megnyomjuk az ujjunkkal a gombot, az akkor viszi az adatot a layer 2-be, a layer 2 meg viszi az adatot az Ethereumba, ott megtörténik a settlement, lehet, hogy ezt még ide is, hát azt majd következőben visszatérünk, mert arról is fog beszélgetni, hogy hol van, hogy egyszer ugyebár, majd ez elő fog nem sokára kerülni, hogy a weboldalon ők is meg tudják a Kadénán csinálni, hogy jó, hogy most hogyha valaki vesz valamit, meg elad, akkor azt lekezelje a számokat, megoldja. De hogy a pénzmozgás, hogy tényleg végbe menjen a pénzek, a vagyonok, az értékek átkerüljenek egyik helyről a másikra, na az a konkrétabb, komolyabb téma. Úgyhogy na mindegy, ez most kicsit előre szaladtam, ez majd később fog előjönni, de ahhoz is kell, majd szerintem ez az ábra jól fog jönni. Oké, és akkor haladjunk is tovább. Igen, weboldalak, layer 2, layer 1, így jövünk vissza. És ha előre nézünk, akkor szerintem azt fogjuk látni, hogy a Fuel Labs meg a Celestia, azok nem is tudom, hogy kik, és ezek az emberek, what is going to be the unifying technology that allows you to access all of these things the same way? Igen, és akkor, hogy ezen dolgoznak más cégek is már, hogy mi lesz az a technológia, ami összeköti mind a három részt, mert lehet, hogy ennek is van, az első színnek is van egy külön nyelve, a második színnek is van egy külön nyelve, a harmadiknak megint, és akkor ezek nem tudnak beszélgetni, meg fordítókat kell, tolmácsokat alkalmazni közben, meg ez az amaz, hogy ezt hogy lehetne egységesíteni, hogy egy nyelven beszélhessen minden szint. And our smart contract technology ends up being the thing that, like, you know, it's like. És a mi okos szerződés technológiánk, ha a végső soron eljutunk oda, hogy come to Kadena because of, you know, the fact that we've got unique decentralized scale. Hogy azért gyertek a Kadénára, mert egyedi decentralizált, skálázható, első szintű blokkláncunk van. De amint meglátjátok, igen, az okos szerződés nyelvünket, a pact-et, akkor azért fog itt maradni mindenki. És erről fog szólni 2023, hogy lehet a pact-et használni a különféle applikációkon, meg különféle szinteken keresztül. Tehát itt van ugyebár a pact programozási nyelv a Kadénánál, és az meg lefedi mindet, még a C-nek lógjon bele oda az alja, így. És akkor a pact-tel azzal meg mindent is, az összes, mind a három szinten ugyanazon a nyelven lehet beszélgetni, ráadásul még hibákat is kiszűrő, meg minden a pact. Jó. És például mi is a pacten Kadénás okos szerződésekkel tudok csinálni optimistic roll-lapokat. Egy csomót. Tehát ráadásul mi le tudjuk úgy szállítani az optimistic roll-lapokat, ahogy azokat le kell szállítani, ahogy azoknak működniük kellene. Az optimistic roll-lapoknál nincs slash-elés. Nincsenek mögöttes biztonsági funkciók. És az egyik ok, hogy ez miért van, azért, mert nehéz elmozdulni, és akkor már kicsit várt, hogy na, akkor vegyük onnan, hogy a Solidity az egy nagyon jó technológia. Ethereumnak a programozás nyelve, Ethereumnak a Solidity olyan, mint a Kadénának a pact. Igen, tehát jó az Ethereumnak is a programozás nyelve a Solidity, bár azért persze azért szoktuk kritizálgatni, de azért jó dolog az. De ha tisztán vizet öntünk a pohárba, akkor a Solidity az a technológia, ami létrehozta az okos szerződéseket. Ja, nem is, az a technológia, ami az okos szerződéseket elhozta a piacra, a piac képessé tette őket. És így ugyebár az optimizmnek is egy csomó értelme van.
Solidity on the layer 2, you can just layer. Mert a layer 2 mondjuk az optimizmen és tud a Solidity-be programozni az ember, Layer 1, but because és akkor könnyű hozzá kapcsolni a layer 1-hez az első szintű blokkláncot, az Ethereumhoz. such a hard technology to grow. It's such a hard technology. De mivel ez egy olyan nehéz technológia, ami, hogy nem igazán lehet tovább növeszteni, To change. nem nagyon lehet változtatni rajta. That you see a lot of projects get to where optimism got to, which is that Tehát azt látjuk, hogy egy csomó projekt próbál eljutni arra a szintre, ahova az optimizm jutott el. it's actually really, really difficult to make the hard jump to something like, okay, now we're really doing this. Tehát, és innen nagyon nehéz tovább ugrani egy másik szintre. This very complicated interaction. With PAX, it's, you know, Egy igen, nagyon komplikált interakcióval, kapcsolatokon keresztül. Na jó, ez így a Solidity, és akkor a PEC-re átváltva. everything about it is, it's A easy PEC-tel kapcsolatban bármi, vagy arról beszélünk, hogy to sokkal understand. könnyebb megérteni. It's a safer language. Könnyebb megérteni a PEC-et az Ethereum Solidity programozási nyelvénél. Könnyebb megérteni, biztonságosabb programozási nyelv. Application so that you can Formális verifikáció jóváhagyással rajta. tell whether or not you have bugs in your layer 2. Szóval saját a bugokat, ugyebár hibákat kiszűri alapjárta, hogy ne maradjon hiba a kódba. Layer 1. So that's És a Layer 2-t, Layer 1-et ugyebár mindenen keresztül a PEC-tel lehet mind a három szintet programozni. really the message we're going to be talking about in 2023. Szóval ez lesz igazából az üzenet, amiről 2023-ban beszélgetni fogunk majd. And you've chosen to stay with proof of work, which you don't often hear people talking about smart contracts. És ti meg ugyebár a befektető, vagy mi a bányászat alapú blokkláncot választottátok, amiről manapság már nem nagyon beszélgetnek az emberek az okos szerződések kapcsán. And scalability horizontally. És horizontális skálázódás, ugyebár. At the speed of settling, every Wall Street transaction. És hogy azt is mondjátok, hogy olyan sebességgel tudtok menni, hogy az összes, a Wall Streetnek az összes tranzakcióra felkerülhet a Kadénára. Billions of people, but obviously the claim És több milliárd ember, vagy billió ember használhatja, ugyebár Ó-Angolul milliárd. is that that's possible on a proof of work blockchain. So why have you chosen to remain proof of work when obviously Ethereum has made the jump? És miért választottátok azt, hogy végül is bányászat alapon maradtok, amikor az Ethereum már átállt befektetés And it alapúra. seems that is the trend. És úgy tűnik, hogy ez a trend ugyebár, amit az Ethereum csinál Well, jelenleg. let's not forget, Ethereum launched in 2015. Nos, ne felejtjük el, hogy ugyebár az Ethereum az 2015-ben indult. Right? It's Hát, 2015, right? vagy valahogy úgy 2015-ben, ő is tudja, hát szerintem 17, nem tudom én sem pontosan. De. Or the 2000, I always get the exact date. So Nem tudom a konkrét dátumot, mondja ő is. right in there. We're allowed to ballpark it in this market. Yeah. Valahogy akkörül, igen. And they launched saying we're going to switch to proof stake in a year. Always. És ugye azzal nyitottak rögtön, hogy egy éven belül átállunk befektetés alapúba. És mondja a srác, hogy jó, persze mindig a kezdetektől ezt fújták. And I applaud them for the merge. És megtapsolom őket a merge-ért, mert tényleg szép volt a merge, jól megcsinálták. Be clear, that's Tisztán, egyértelműen. an easy thing to do. Ez nem volt egy könnyű dolog átállni a merge-re, egyáltalán nem volt könnyű. And by not doing all the sharding and doing all the stuff, they made a very kind of sober. És a shardingolások meg minden egyéb nélkül is egész jó kis tiszta, józan technológiát sikerült összehozniuk. And they execute on it, and I Technológiai döntést tudtak hozni, és végre is tudták hajtani. definitely applaud them. I think that was És határozottan minden tiszteletem elismerem őket. Incredible. Ez valami hihetetlen dolog volt, hogy ezt el tudták érni. smooth, and it was Nagyon sima volt az egész átállás. really something to see. And since it also just meant that you could put to bed all the conspiracy theories, which I sometimes subscribe to, that they were intentionally kicking the can down. Hát és akkor igen, itt a mindenféle összeesküvés elméletekről őket is akár megemlíthetjük, hogy például, hogy ők szándékosan The road and all this kind of stuff, mennek I ebbe az definitely think they made irányba. mistakes along the way and could have gone sooner, but Hát szerintem igen, kicsit sokáig húzták, mert hamarabb is elindulhattak volna. but they did it. De végül is megcsinálták, végül is átálltak befektetés alapúra. The reason why I say that though is that proof stake is nothing new. De az ok, amiért én ezt az egészet mondom azért, az, hogy
A befektetés alapában semmi újdonság nincs. The problems with proof of work are nothing new. A bányászat alapú blokkláncokkal kapcsolatos problémákban sincs semmi újdonság. This is something we were talking about in 2015. Ezek olyan dolgok, amikről már 2015-ben is beszéltünk. 2016, so the reason why we made the choice is that one, we knew that scalability was not. Tehát az az ok, amiért mi meghoztuk ezt a döntést, hogy bányászat alapba irányába megyünk a Kadénával, az egyszer az, hogy tudtuk, hogy a skálázhatóság az nem fog eltűnni, skálázhatóságot azt így lehet megcsinálni. And two, we knew that we could scale proof of work in a way that you can't scale proof. És tudtuk, hogy a bányászat alapú rendszereket olyan szinten lehet skálázni, amilyen szinten a befektetési alapokat lehetetlen. It all comes from the original Bitcoin paper and some of the original sidechains paper. És az eredeti Bitcoin white paperből jön még az egész Bitcoin leíratból, meg az oldalláncoknak a leíratából. Hogy kell lehet skálázni a technológiát, ez nem egy új technológia. Annyi, hogy mi egy intézményi szinten indítottuk el ezt az egész, intézményi szinten is lehessen használni. És senki más nem indult el ebbe az irányba, mi ezzel egyediek vagyunk ugyebár a Kadénánál ezzel, hogy ipari szintű felhasználási, ipari szinten is fel lehet használni. Mert nincs semmi, hát igen, semmilyen, nincs más, hiába a 20 kriptónél nincs más, aki ezzel foglalkozna, ebbe az irányba venne. Nem azt jelenti, hogy ez masszívan sokkal hatékonyabb. Nem azt jelenti, hogy rögtön 20 láncunkról 50, 100 vagy akár 1000 vagy 10.000 láncra fogunk váltani. Ugyanannyi energiával, tehát majd így fog ugyebár nőni, horizontálisan skálázódni a Kadéna, hogy jó, azért nem ugyanannyi energia, valamivel több energiát bele kell majd tenni. Tehát ez így is ugye ez lenne a legfurább dolog a világon, hogy sokkal biztonságosabb, sokkal több lánc fut rajta, szóval többet kapsz kevesebbért. Szóval ez egy hatékony bányászat alapú. Hát, mint ahogy ugye már kb. A Fluxnál a Proof of Useful Work, az is hasznos bányászat alapú, ez is hasznos, hatékony bányászat alapú a Kadéna. De attól függetlenül azért ez bányászat alapú. Nem fogok én itt mentegetőzni a bányászat alapért. Nem fogom tagadni a problémákat a Proof of Work-kel kapcsolatban, hogy hát az energiát fogyaszt nekem. Ezért tetszik, mert olyan úgy mondja, mint én, olyan teljesen egyértelműen, nyíltan, tisztán, nem akar semmit nagy szavakkal elfedni, meg titkolózni a háttér, meg ilyenek. Nyíltan megmondja, hogy mi a helyzet. It's just, security, decentralization, you gotta see what you're getting. Tehát ugye már arról beszélünk, hogy biztonság, decentralizáció. Látnod kell, hogy van valami, mit kapsz azért a munkáért, amit beleteszel az egészbe. Ez egy, hát igen, erről lehet vitatkozni, elég ellentétes választás, az biztos. Vagy megosztó egy választás, az biztos. De ez valami olyasmi, mint a PECT-et látjuk, hogy a PECT ugyebár Layer 2, meg a mindenféle szinteket össze tudja kötni a PECT programozás nyelv. Meg webapplikációk, ugyebár a harmadik szint webapplikációk is lépnek az egészből, vagy nőnek ki. És akkor a PEC lesz a végén, ugyebár az egy egységesítő technológia, amin minden egyes szintet le lehet kezelni, és a fejlesztők a világ minden részéről egy helyre tudnak jönni ugyanazt a dolgot használva, mi mindent el tudnak érni, meg tudnak valósítani, meg lefejleszteni. I think the public blockchain part of Kadena starts coming into focus as tehát most szerintem a nyilvános blokklánc része a Kadénának a particular kind of settlement layer. Az lesz majd a settlement layer. Na itt lesz még két dolog, amit hozzátesz, a settlement, meg a settle, meg a settlement. Tehát az egyik az lesz, hogy
ahhoz, hogy benyomogassák a számokat, hogy én vettem valamit, meg eladtam, hogy a számok le legyenek valahova írva, meg elment vagy adatbázisba, azt meg lehet csinálni, de hogy az érték tényleg átmenjen. De arról fog majd itt most beszélni, hogy az azért komolyabb dió. És itt is elmondja, hogy jó azért, hogy az egyik részét azt tudja a Kadena, a másikat még nem tudja a Kadena. Na mindjárt megyünk bele mélyebben. És a settlement layer az első szintű blokklánc a Kadénánál, a bányászat alapú ugyebár, azt tudja csak igazán megőrizni a decentralizációt. És ennek értéke lesz. De ez nem a teljes történet. So, you know, so that's where that stays, and I think the other thing is that there are other things going on with consensus technology. És más dolgok is mennek most rajta a háttérbe a konszenzusos technológiákkal kapcsolatban. Ha például a zero knowledge-eket, a ZK, ugyebár ZK proof, meg ezek vannak jobbra-balra Ethereumnál, a ZK az a zero knowledge. Ha a zero knowledge-es dolgokat nézzük, akkor ezek is kezdenek már bejönni a konszenzusos technológiákba, ami lehetővé fogja tenni számunkra, hogy minimalizáljuk, vagy végső soron akár el is hanyagolhassuk a bányászat alapot, de mindig is abba az irányba haladtunk, hogy azt a technológiát használjuk, ami már bizonyítottan decentralizált, és bizonyított, decentralizált és biztonságos. Mert ezt a hármat, ezt ugyebár nehéz összehozni. Hát a hírhet trilemma, ugyebár akkor blokklánc trilemma, hogyha valaki még nem látta volna, akkor azt is, hogy a Kadena ugyebár megoldotta. Trilemma. Itt a blokklánc trilemma, erről beszélünk, hogy biztonságos legyen, valami skálázható és decentralizált. Mind a három egybe, ezt se a Bitcoin, se az Ethereum nem tudja, a Kadena tudja. Jó. Blokklánc trilemma, mert igen, mert hogyha próbálnak ebbe az irányba, abba az irányba menni a háromszögbe, de akkor lehet, hogy drágább lesz, lehet, hogy lassabb lesz valami, de a hármat egyszerre az senki nem bírja korrába tartani, az arany középutat megtalálja. És ez a trilemma, igen, mondja ő is. És a Kadena ugyebár híres arról, hogy a Kadena oldotta meg ezt a trilemmát először. Dry lemon, de jó, trilemma. Mert hogy ezt az alacsony szintű ősi technológiát használjuk. És valaki mondhatja, hogy igen, de hát bányászat alapúak vagytok. És én nem tagadom. De még egyszer. Ha úgy nézünk a kriptók világára, mint valami olyasmire, vagy hogyha úgy veszük, hogy már páran azt mondják, a kriptók még fiatalok, még mi már tudjuk is itt a nagy öregek, hogy már nem is olyan fiatal azért a kriptotechnológia, vagy blokklánc technológia. I think it's still young. I mean, a lot of crypto people do, but you know, some people say it's kind of a defense, and you know, some things are not so young. You know, like, hát van pár dolog, ami nem olyan friss vagy új, ugyebár fiatal. You know, when the internet had been around for like this long. De hát amikor az internet már ennyi ideje működött, ugyebár, mint mondjuk a blokklánc vagy a bitcoin, hogy mondjuk 10-15 éve. Pretty great, you know, some pretty amazing things were happening. Akkor már elég komoly dolgok mentek az interneten. So it's not that young. When people say it's young as a defense mechanism or as an excuse for why we're not at, you know, mainstream adoption or at... Jaj, de igen, de az emberek, hogyha azt mondják, hogy fiatal még a blokklánc technológia, azt általában csak védekezéstek mondják, hogy na még ezért nem terjedt el annyira, meg ezért nem akkora az érték, meg minden, mert még korai stádiumban vagyunk. Így. De hát, hogyha nagyban nézzük a dolgokat, hogy már valami, ami már 14-15 éves. De olyan technológia, ami mindent meg tud változtatni. Ja. Még nagyon korai. Ha egy teljesen fullosan decentralizált rendszert nézünk, akkor semmi más nincs, ami ehhez fogható. Egy olyan rendszer, ami csak úgy magától a semmibe úgy tud működni.
one of the things we're pushing for in websites, in terms of using Pack for websites, is the fact that Az egyik oldal, egyik irány, amivel például a PEC-tel megyünk meg a weboldalak kapcsán, hogy a PEC-tel olyan weboldalakat próbálunk készíteni, Pact has passwordless, login, all that stuff. hogy például a PEC-nél úgy oldjuk meg, hogy a PEC-nél jelszómentes belépés lesz, hogy ne legyen jelszó, ez is már milyen jó lesz Kadénánál, ők minden arra törekednek, hogy nekem már 28 gombot beírni, meg a betűket, meg a számokat, meg egymás után, meg jóvá hagyni, meg innen, meg amonnan, hanem hogy egy gomb nyomja meg az ember, valaki meg akar venni valamit, meg tudja venni, meg gázdíjat állítgatni, meg akár ne kell semmivel bütykölni. Ha valaki venni akar valamit, akkor meg tudja venni, az kész. Mint a hagyományos világban is. Úgyhogy itt is ne kelljen jelszavazni, még annál is előrébb akarnak lépni. Nekem minden egyes eszközről külön-külön belépegetni az embernek jelszóval. And what's more, we're going to be rolling out stuff that allows you to do multi-sig across, És olyan dolgokat fogunk kihozni, ami a biztonságot több eszközről is biztonságosan lehet majd belépegetni. your different devices in just a kind of standard session for web. That's something that normal web developers don't have good access. Ez valami olyan dolog, amit még a hagyományos a mostani mai webfejlesztők se tudnak megcsinálni, meg elérni jelenleg, hogy minden eszközön, gondolom itt arra céloz ezzel, hogy például az Apple-re is külön szoftver kell, ha telefonra akar fejleszteni az ember, például ilyen a képernyő, a tévére megint más kell, mert annak másabb a felbontása, meg stb. Más a képaránya, minden egyes telefon vastagabb, szélesebb, keskenyebb, hosszabb, mindegyik más, és hogy itt mindent egybe le lehessen kezelni, ők azon dolgoznak, minden egyes eszközre, elég legyen egy programot megírni, applikációt, és akkor azt minden eszközre lehessen használni ugyanolyan optimálisan. So crypto is ahead. Szóval a kriptók már előre járnak, a hagyományos programozókat meg is előzték meg a hagyományos rendszereket. It's that there's been so much focus on, it's that thing where it's like this, your success ends up being your worst enemy. És akkor most vagyok az irányba, hogy a vége az, hogy már mikor elérünk addig, hogy már saját sikered válik a saját ellenségeddé. Crypto is tremendously successful. Ahogy a kriptó eszméletlenül sikeres. A lot of money was being made between 2018 and 2022. Egy csomó pénz jött ugye már 2018 meg 2022 közt a kriptoszektorba. And so that's where a lot of the focus was. És ide ment a fókusz, mindenki ide koncentrált. But, people forget. De az emberek elfelejtették, We're still doing something harder than other tech. We're putting hogy mi még mindig valami sokkal komolyabb technológiát csinálunk, mint az összes többi cég. we're putting a technology in the open where anybody can come at it. Tehát mi egy nyílt technológiát adunk ki, bárki jöhet, bárki beleírhat, bárki fejleszthet, bárki módosíthatja. And making it something that is safe and secure. És emellett még biztonságos is az egész rendszer. And decentralized. És ráadásul még decentralizált is. And that's, so I think that is genuinely new. I think it. Tehát ez egyértelműen az annyira különleges, meg annyira új dolog, hogy ezt senki nem csinál. Still have really important. És ez még fiatal, amit mi csinálunk, ez a része ennyire specifikusan ezzel foglalkozni, ez még tényleg, ezt mondhatjuk fiatalnak. Debates to be had. Még nagyon sok vitán túl kell esnünk. A kriptó tér decentralizációjával kapcsolatban. And I'm still a maxi on decentralization. És még mindig maximalista vagyok a decentralizációval kapcsolatban, tehát ő decentralizált világot akar, hogy minden rá lehessen látni, hogy tudjanak itt titkolózni a politikusok, meg ilyen titok, meg olyan titok, ugyebár. És én is teljesen egyetértek, igen. Vannak itt viták egyes dolgokról, centralizációról. Hogy a centralizáció, a központosított rendszer azért jobb, mert az gyorsabb. És nem kell decentralizáció. De szerintem ebben az esetben ez egyértelműen látszik, hogy a decentralizáció az a legfontosabb tényező. De mindig is, igen, én vitáztam azzal, hogy ez egy csúszó, ez kezd gyengülni, végül is arra akar utalni szerintem. És akkor igen, hogy nem fekete és fehér, végül is arra utalt, nem lehet azt mondani, vagy centralizált, vagy decentralizált, ilyen átmenetek vannak. És a legtöbb ember igen azt akarja, hogy akkor centralizált, vagy decentralizált, hogy legyen fekete, vagy fehér. De nem ennyire egyértelmű az egész. Például, ha teljes mértékben decentralizált vagy,
web servers. De minden az Amazon webszervereken fut, az összes programot, tehát ugye már igen, amik vannak itt a kriptoprojektek, hogy írnak egy applikációt, vagy valami, van egy DEX, vagy akármi egy tőzsde, és akkor megírják az applikációt decentralizáltan, jaj de jó, de hogyha az egész egy olyan hardvereken fut, olyan számítógépen fut, ami mondjuk az Amazonnak egy centralizált központi cégnek a kezébe van, hát akkor már elmosódottam volna, akkor nem lehet azt mondani, hogy ez decentralizált projekt, hogyha szoftveresen decentralizált, hardveresen meg nem. Úgyhogy már ezért jött át a Nostr is a Fluxra, mert a Fluxnál a hardware is, a számítógépek is decentralizáltak, nem csak a szoftver, nem csak az applikáció. Where Amazon Web Services, then you're potentially relying on a centralized platform for your decentralization. So where do you think it falls on the scale, and how do we slowly sort of move towards that true decentralization? Szerinted hol állunk most itt a skálán centralizáció, decentralizáció között, és milyen irányba haladunk az igazi decentralizáció felé? Well, one, I think it's that Az egyik dolog, being aware of what we're doing right in the moment too. hogy tudjuk, hogy mit csinálunk jelenleg itt a pillanatban manapság. In the sense of like what's going on right now with modular blockchain. You know? Mik történnek a moduláris blokkláncokkal? Hát moduláris valami ugyebár, mint a Lego, hogy ilyen modulokból, kis elemekből össze lehet pakolgatni. Tehát moduláris blokkláncok terén jelenleg most mi zajlik? What are the technologies? Milyen a technologia? You know, Hogy so néz one of ki? the things is zero knowledge, right? Az egyik például a zero knowledge. Knowledge, we've got Kadena's working on zero knowledge, Tehát Kadena is dolgozik a zero knowledge-on. Stuff for in our wallets and stuff like that. A pénztárcáinkban meg hasonló dolgokban. And it's a great technology. És ez egy nagyon jó technológia. But the problem is that all the dominant, all this dominant technology using snarks, what's called snarks. De ezzel az a probléma, hogy ez a domináns technológia, ez snarkokat használ. Az megint már olyan technológiai sztori, hogy azt már én is tudom, mert nincs időm ilyenekre belemenni. Is ultimately centralized. Hogy a snarkok meg alapjáratok centralizáltak. It's that's the dirty secret of ZK. Ez a piszkos titka a ZK-nek, a ZK rollapoknak, vagy a ZK-nek, Zero Knowledge-nek. Igen, mert rollapok addig még nem centralizált, de ha már ZK rollap, akkor az már centralizált. Something like optimism. Tehát valami olyas, például vegyük példának az optimizmet. Today, in effect. Hogyha megnézzük a mai optimizmet, akkor az is centralizált. You see what Ethereum's moving, and even stuff like what Celestia is doing. Tehát ha megnézzük, hogy az Ethereum milyen irányba mozog, meg mondjuk a Celestia is milyen irányba mozog. That's a great team. Tehát az is mondjuk egy jó csapat. We're paying a lot of attention to them because they're very. Nagyon figyelünk rájuk. They're thinking very hard about these things and they're working. Mert ők is ezeken a dolgokon nagyon mélyen elgondolkoznak. Vagy csak közben beugrott, néztem ezt a Celestiát, de ennek nincs tokenje szerintem, csak ha valakinek ugyanaz beugrott, mint nekem, miközben néztem a videót, hogy ha már ennyire mondja a Celestiát, hogy az milyen jó projekt, akkor vegyünk már abból is, de ennek ugye emlékszek, hogy nincs még kriptója. Nincs. Ja, Celestia, TBD, igen. Tehát ez az, hogy TBD, ennek még nincs saját kriptója, még nem lehet kapni majd egyszer. Nem ez a rövidítése, a TBD csak azt jelenti, hogy to be decided, hogy majd egyszer eldöntik, de még nincs neve. Úgyhogy Jona erről beszélt, ez még nagyon csak a háttérben van, még semmi wallet cím sincs, ami lehetne támogatni, vagy pénzt adni bele ebbe a Celestiába, amit mond itt a háttérben. De haladjunk is tovább. But a lot of what they're doing is saying, oh, well, for a lot of things, do you really need stuff to clear out to an L1? És akkor ők is azt mondják, hogy egy csomó dologhoz szüksége van a Layer 1-re, az első szintű blokkláncra, a magjára, az egésznek. I find it sad. És én ezt szomorúnak találom. That's what makes me get up in the morning is. Tehát én mondjuk reggelente azért kelek fel az ágyból, hogy. That's one of the things that makes me want to give people more ways to clear the Kadena blockchain, because the Kadena blockchain is still a classic decentralized. Mert hogy a Kadena blokkláncot eljutassam az embereknek, mert a Kadena az még mindig klasszikus értelemben decentralizált. And it can handle the load. És emellett a terhelést is bírja, lehet skálázni is. And so part of this is about preserving
the ability to have És egy része ennek arról szól, hogy hogyan tudjuk megőrizni azt annak a lehetőségét, 100% decentralization still be in the discussion when you're talking about L2s, when you're talking hogy a 100% decentralizációt megtarthassuk, akkor is, amikor már layer 2-kről, második szintű blokkláncokról beszélünk. about all these other things, because I am a little worried about what's going on with proto-dank sharding and some of this És én jelenleg egy kicsit aggódok a proto-dank shardinggal kapcsolatban, stuff. I mean, meg a ezzel hasonlókkal, hogy ott most mi történik azon a téren. in a way, they're moving towards a, kind of just using the blockchain as just a timestamper. Tehát, hogy ők például most abban az irányba mentek el, hogy a blokkláncot az csak egy időbélyegnek használják. And I get it. És értem. And I think Ethereum's being very practical. És igen, és ez komoly, meg ez nagyon praktikus. They're trying to. Everybody's. I think what's cool is everybody's focused Szerintem ami menő az az, hogy mindenki on the next level of adoption. mindenki a terjedésnek a következő szintjére koncentrál, hogy lehetne tovább terjeszteni az egészet. Blockchain is great. DeFi is great. Tehát a blokkláncok jók, a DeFi, decentralizált pénzügyek jók, But how are you going to get like a Facebook on crypto? de hogy fogsz mondjuk egy Facebookot megcsinálni a kriptó térbe? Are you going to get like a world, World of Warcraft on? Hogy fogsz egy World of Warcraftot, mondjuk egy játékot, ilyen komoly játékot létrehozni a kriptotérbe? Fortnite. How are you going to get Vagy mondjuk a Fortnite-ot, az egy lövöldözős, az is nagyon elterjedt. something like that? Hogy fogsz valami ilyet létrehozni a blokkláncon? Working on crypto, you need these layer twos. That's Szükség van ezekre a layer 2-es szintekre, for sure. az biztos. And those things can accept. It's like you're saying, there's a sliding scale. A game can probably accept quite a bit of És igen, ugye már ez a slide, itt ez a csúszka, hogy valamilyen szinten kicsit ezt is el kell fogadni, kicsit azt is, arany középutat meg kell találni, és egy játék például elfogadhatja, egy kis centralizációt elfogadhat mondjuk egy játék, but, természetesen. the reason why we're so, kind of maxy about decentralization is that De amiért mi annyira maximalisták vagyunk a decentralizációval kapcsolatban, az azért van, mert I suspect that it's one of those things that like when things are centralized, I feel mert én azt gyanítom, hogy amikor a dolgok centralizáltak, like there's other details lurking around the corner akkor vannak itt a háttérben olyan dolgok, amiről nem tud az ember, that are going to bite you. amik majd belénk harapnak a későbbiekben. And the great thing about decentralization is that it's what it says on the tin. És a decentralizációban az a jó, hogy ugyebár az van nyíltan, ami le van írva, az oda van írva. Erre ugyebár a legjobb példa, az csak mellékesen a videótól függetlenül, hogy Jamie Dimon jött itt nyígni, vagy 2 hete ugyebár jött itt hazudozni, hogy mennyire rosszak a kriptók, meg a blokklánc, meg blablabla. De nem a blokklánc, hogy a technológia nagyon jó, de hogy a bitcoin az hülyeség, tehát ugye össze-vissza hazudozik mindig mindent. És hogy, de miért akartam, várjunk csak, mert ezt felhoztam, de mi a jó Istenért hoztam fel, mert hogy pont úgy működnek a kriptók, hogy amit mondanak. Ja igen, meg a decentralizáció is azért, hogy átlátható, meg hamisíthatatlan. És akkor ugyebár jött a Jamie Dimon a végével, hogy na de mi van, ha bitcoin elér, kibágyásszák az összes bitcoint, és akkor feljön Satoshinak a képe, és akkor ha kinevet mindenkit, hogy jó, akkor nem is 21 millióval, hanem legyen még több bitcoin. De nem lehet, mert nyílt és átlátható, hát mindenki rálát, el lehet olvasni, hogy mi van beleírva a kódba, hát nincs benne írva a bitcoin kódjának a végébe, hogy majd jöjjön fel egy kép Satoshival és váltson át 21 millióról 40 millióra, nincs benne, mert mindenki meg tudja nézni, hogy nincs benne. Na ezért szép a decentralizáció. Centralizált, mikor egy központi rendszer irányít valamit, az lehet azt, hogy takarjuk ki a 10-20%-et, azt nem mutassuk nekik, a legyen titkos, és akkor mindig a háttérből mindig előjöhet valami, hogy beleharapaj még az emberbe, amiről nem tud, mert titkolja a központi rendszer. Jó. Decentralization brings a whole bunch of other things with it. It means this stuff És a decentralizációval egy csomó dolog jár együtt. open, right? Az, hogy nyílt, hogy ezek a dolgok mind nyíltak, meg átláthatók. Is that it's all open source software. It means that Nyílt forráskódú programok, szoftverek ezek. everybody is participating. Azt jelenti, hogy láthatod, mindent láthatsz, hogy ki vesz részt benne, milyen tranzakciók, mi megy, hova, merre, hány méter. One way or another, and obviously you can use your knowledge. There are ways to make things private on chain. Tehát lehet azért zero knowledge-et használni, és akkor priváttá lehet tenni a dolgokat a blokkláncon. But at its if you I look back to Bitcoin often. I look back to the original Satoshi white paper often. Tehát, hogyha visszanézünk mondjuk a bitcoinra, én sokat szoktam nézegetni az eredeti white paperjét leíratát a bitcoinnak, Because that's how we got here, right? mert így jutottunk ide, ahogy Satoshi azt megírta. That's what kicked it off. Ez indította el az egészet ugyebár. And
there's things about that system, like even when people start saying that like, oh, well, the solution is we have to move to everything being encrypted. I'm like... És amikor az emberek azt mondják, hogy jó, ebbe az irányba kell menni, mindenre ez a megoldás, és mindent titkosítanunk kell, akkor úgy vagyok, hogy hát, várjunk már, vagy kicsit várjatok már. Szerintem ez egy másik csúszka, egy másik szint, azért nem kéne mindent is titkosítana. Egyértelmű, hogy nem mindent is a blokkláncra kell feltenni. De nem akarom kiönteni a gyereket a fürdővízzel. Szerintem nagyon jó dolgok hozzá az, hogyha lesznek nyílt átlátható rendszereink is, ahol minden rá lehet látni. You've obviously made the claim that all of Wall Street could settle at the end of every day on Kadena, that you guys can maintain. És akkor mondtátok ugyebár azt is, azt a nagy mondást, hogy a Wall Street az összes hagyományos tőzsdei tranzakciót fel lehetne már hozni a Kadénára. Operations at full scale of anything you could possibly need. És teljes mértékben mehetne az egész, mindent el tudtok érni. That's been a huge problem for others who have made the claim in the past. Ez nagyon nagy probléma volt a többi blokklánc cégnek, akik ilyeneket próbáltak mondani a múltban. Right, I mean, we've obviously seen blockchains go down because a cool NFT project is launched. Tehát például ugyebár, amikor egy blokklánc leáll, mert egy menő NFT kijött ugyebár, jaj, volt itt az Other Side-ja volt az Apecoinnak, amikor kihozták az Other Side-os NFT-ket ugyebár, úgy majdnem leállt az egész Ethereum, hát ilyen 50 000 vagy 80 000 forint volt egyetlen tranzakciós díj az Ethereum, úgy vette mindenki, ugyebár annyira túlterhelődött a rendszer azon az egy napon, hogy valami brutál volt tavaly. Jó. Oh, sure. And and that's again something that, why we're very conservative about these technologies, És ez az, amiért mi ennyire konzervatívan is állunk ezekhez a technológiákhoz. Bitcoin hasn't gone down in forever. Tehát a Bitcoin ugyebár soha büdös életben nem állt le, mióta elindították. Ethereum hasn't gone down forever. Az Ethereum se állt le soha, mióta elindították. And this merge was, again, like... És ez a merge, ha visszatérünk még egyszer rá, hát... Bravo on doing that, because like... Tehát ez tényleg bravo, ez minden tisztelete neki is, hogy megcsinálták az Ethereumon a merge-öt. Mert egy nagyon biztonságos, fogtak egy nagyon biztonságos rendszert, ami kripto nyelvén mondva már egy nagyon régi technológiára épült, ugyebár a bányászat alapra. És átmozgatták befektetés alapúra. Tehát tudjuk ugyebár, hogy a befektetés alap is már évek óta itt van, nem egy újdonság. The point being is that those are very secure technologies, and de a lényeg az, hogy ezek nagyon biztonságos technológiák. Is that, Kadena is not going, when I say that, by the way, also, I say can settle. És akkor a settle, na itt kezdi el, igen, mert nagyon gondolkodik, hogy mit vagy hogy mondja, hogy settle, és akkor a settle-t meg a settlementet azt külön szedi. Tehát a settle az az, hogy letelepedni, a settlement meg letelepedés, de itt most pénzügyi értelemben úgy lesz ez gondolva. Micsoda, másodperc, most ezért fontos hívás. 2 órán belül végzek. Ja, hogy ez, hogy lehet, hogy meg később lesz híradó. Majd este, másodperc, egy fél perc szünet. Pillanat. Másodperc. Jaj, ha tudnék írni, akkor az nem ártana. Élő adás. Oké. Jó, igen, na és akkor vissza. Hogy a settle meg a settlement. Tehát a settle az, hogy ugyebár benyomkodják a gombot az emberek, hogy vettem ezt, meg azt, meg amazt, de a hagyományos tőzsdén, meg a hagyományos bankrendszerben 2-3 nap, mire végleg lekönyvelik, hogy milyen pénzek hova mozogtak, és akkor eljut, meg véglegesítik a végfelhasználónál. És akkor ő is ezt mondja, hogy a settle-lel mondja azt, hogy amikor még csak elindít valami vásárlás, megnyom egy gombot az ember, de hogy az a pénz mikor fog valójában oda kerülni, vagy visszakerülni, vagy valami, az egy más kérdés, és az a settlement majd azt mondja annak.
big difference. I'm not saying Ez hatalmas különbség. every trade on the US stock market. Tehát nem azt mondom, hogy minden egyes kereskedést le tudnék bonyolítani az USA tőzsdén. No way. Nem. You want to talk about that next level? We're talking about modular blockchain. De majd megyünk ebbe az irányba, a moduláris blokkláncokról kell beszélni majd a későbbiekben ennek kapcsán. That's what you're talking. Yeah. Tehát erről beszélsz, mert ebbe az irányba megyünk majd, igen. But like, settlement is a whole different story. De a settlement az egy teljesen más dolog. Settlement is market participants, you know. So Ja, ne, akkor fordítva a settlement az, hogy megnyomja a gombot az ember, és a settle, amikor meg tényleg végbe megy a tranzakció. Na, tehát a settlementre mondja azt, hogy amikor a piaci résztvevők... market and it's the end of day, right? At best, actually, a lot of stocks take 3 days to settle, but it's like... Tehát általában ugyebár, ha megnézzük alapján, egy csomó hagyományos tőzsdei részvénynek, és 3 napba kerül, mire ugyebár végleg esednek, átírkálják meg stb. A dolgokat, tényleg átmegy a vagyon innen oda A-ból B-be. in the day. So I actually know that our current blockchain could do that. És azt viszont tudom, hogy a jelenlegi blokkláncunk már ezt most meg tudná csinálni. Tehát ahogy a hagyományos pénzügyi rendszerek, meg bankrendszerek, meg tőzsdék működnek, azt a Kadena már ma most el tudná érni. Zsír. Másodperc. Jó. Más írok, hogy épp élőzök. Majd írok utána. Jó, igen, és akkor még egy dolog kell nekem ide, és utána haladhatunk tovább. Na, jó, oké. És már a mostani jelenlegi Kadénával is el tudják ezt érni. But it's, you know, Hogy 3 napon belül átmenjen az utalás, hogy olyan szinten, olyan közepes kis semmi szinten, ahogy a hagyományos bankrendszerek működnek, azt most is tudja a Kadena. it's one of those things, again, you'd have to, like, it's, so we can make that claim today. And Tehát már most, ezt már most kijelenthetjük, ma kijelenthetjük. blockchain can handle it. Hogy a mi blokkláncunk ezt meg tudja csinálni, ezt el tudja végezni. Just, I don't think it's gonna happen because, Csak nem hiszem, hogy ez meg fog történni. you know, stock market settles the way it does. Mert az a hagyományos tőzsdét nem akarják átadni egy gyeplőt, hanem már ők akarják irányítani centralizáltan, központosítottan a saját bizniszüket. Wall Street's going to be switching their systems. Yeah, they're anytime soon. not gonna be switching over anytime soon, but settlement, Tehát persze, tehát a Wall Street a saját rendszereit nem fogja áthozni itt a decentralizált térbe, meg a kriptotérbe. and I actually think the settlement, and, you know, and this is again a conversation that's getting more interesting now. És most igen, szerintem ezzel a beszélgetés egyre érdekesebbé válik manapság. The layer 2, you know, A sok layer 2-vel, második szintű blokklánccal és a többi. part of this modular discussion is És a sok moduláris egyeztetéssel kapcsolatban. how are you really going to, like, what kind of settlement do you need? Tehát az, hogy na mire van szükséged? Milyen settlementre, hogy a pénz mikor érjen át, meg mit, meg hogy. And layer 1 I think is still the best settlement. You know, and És a layer 1, az első szintű blokklánc szerintem még mindig azt a legjobb erre használni, a magját, a közepét az egésznek. to my mind, proof of work is the best settlement. És az én agyam számára még mindig a bányászat alapú a legjobb réteg erre, meg a legjobb szint, meg technológia, meg megoldás. It's the most decentralized. It's Mert ez a legdecentralizáltabb. the one that has the most capability. And, you know, proof of work isn't perfect either, right? És ennek van a legtöbb képessége, de tudjuk jó, hát persze a bányászat alapú se tökéletes, egyértelmű. And I'm not talking about green stuff anymore. I'm talking about És már nem a zöld dolgokról beszélek, debates about, like, you know, hanem a régebbi vitákról, miners, all that stuff. It's mint például a bányászokról, meg minden hasonlóról, more decentralized than proof of stake. csak sokkal decentralizáltabb, mint a befektetés alapúak. Just inherent. There's just a way that it's more decentralized. Tehát alapjáratod, nem mindegy, decentralizáltabb a bányászat alapú, mint a befektetés And I alapú. think the other thing is that, like, you know, there's starting to be more, you know, regulatory attention, as we all know, right? És egyre több, ugye már már a politikusok is egyre jobban figyelnek, a törvényhozók is egyre jobban egyre jobban figyelnek már a kriptotérre. Things that you have to hand to Bitcoin is that Bitcoin managed to jump that hurdle. It managed to És a bitcoinnál az az érdekes, hogy a bitcoin át tudta ugrani ezt az egész szintet, ugyebár, you know, end up in an arena where its regulatory status really isn't
in doubt right now. I mean, Tehát, hogy a törvény státusza, a szabályozás státusza a bitcoinnak, abban nem kételkedik senki, hogy az külön van. Az semmi cég nem irányítja, arra nem is akarják nagyon szabályozni, meg törvényeket hozni, meg ez az, teljesen külön van ettől az egész törvényhozásos, szabályozásos, politikusos játéktól, ami most megy a többi kriptóval kapcsolatba. you know, we all. There's a lot of other stuff that's in doubt, and the Ripple case, and there's Tehát egy csomó kétség van ugyebár itt a rendszerben most jelenleg, a Ripple-nek, az XRP-nek az esete, hogy pereskedik az USA tőzsde felügyeletével. Egy csomó dolog megy most itt a térbe, amire mindenki figyel. But Bitcoin's just gonna sit there. De a bitcoin ott üldögél magának külön. The whole thing, and that's because it's decentralized. Kiüli az egészet, mert ő decentralizált. A bitcoin az tényleg decentralizált. Absolutely. And some would argue Abszolút. mainstream adoption and being able to settle. És ha terjedünk, beszélünk itt az elterjedésről, hogy fog terjedni a bitcoin, meg hogy lehet több billió tranzakciót ugyebár valójában átvinni a vagyont jobbról balrából B-be. And having billions of people using it. És hogy fogják billiók használni, vagy Ó-Angolul milliárdok használni. I think you could argue that we haven't had the killer app to get us there yet. Szerintem beszélhetünk arról is, hogy még nincs meg az applikáció, ami eljuttatna minket oda, hogy valami nagyon komoly, nagyon menő applikáció, amit mindenki is elkezdene használni. You talked about DeFi sort of being I guess a test study for what you guys. Tehát beszéltél arról, hogy a DeFi, decentralizált pénzügyek is ugyebár egy végig is egy tesztkutatási területek, Doing, but have amit ti is tesztelgettek jelenleg. also mentioned NFTs. De említetted az NFT-ket is, Gaming, which leads into meg a játék szektort, ami kapcsán meg tovább mehetünk ugyebár a metaverzumokig. You think that we have a killer app in the pipe? You talked about bringing Fortnite on. Tehát szerinted van valami nagyon kemény, nagyon komoly applikáció itt a csőben? Például beszéltél a Fortnite-ról, az lövöldözős játék ugyebár. A blockchain, all these things. Hogy például a Fortnite felvenne BlokkLáncra, hogy az mennyire komoly lenne, vagy hasonló. Gone massively viral. And Amitől masszívan vírus szinte terjedne az egész. really probably spark the next major wave of interest in the technology. És ami meggyújtaná a szikráját a következő óriási érdeklődésnek, hogy az egész világon elkezdene érdeklődni a blokkláncok iránt. Do you think there's anything coming down the pipeline, or do you think we're going to just continue right now? Van szerinted valami ilyesmi a csőbe, vagy csak mennek a tesztek, aztán meglátjuk, hogy mi lesz a vége. The waters, dip our toes in. Csak tesztelgetjük a vizet, ugye már épp, hogy beledugjuk a lábujjunkat, hasonló, vagy van valami konkrétum. What I'm excited about is that Ami miatt én nagyon izgatott vagyok, az a Web 3, used to capture people's imagination. hogy a Web 3, az Internet 3.0 egyre jobban gondolkodnak, képzelegnek róla, az hülyé hangzik, de gondolkoznak róla az emberek, hogy mi mindent lehet megvalósítani az Internet 3.0-ban. And we see this. És mi ezt mi is látjuk. Like JavaScript conferences, Mi is ezt látjuk, hogy például mi is JavaScript konferenciákat tartunk. Because we're leaning more into that side of things these days. Már ebbe az irányba hajlunk mi is manapság, ugyebár nekik azt kell kötelezőjeleg a PEC programozási nyelvüket, azt senki nem ismeri az egész világ. Összes programozó az más nyelveken programoz. JavaScript, meg C-Sharp, meg stb. Python, Rust, és akkor most próbálják ők is a JavaScriptet, ez még nemrég egy fél éve, vagy fél éve valahogy így kezdték el a Kadénánál, és a JavaScripten keresztül, hogy akik már tudnak valahol programozni, azon a nyelven, azon szinte mindenki tud, az át tudja hozni az applikációját a Kadénára is, már csak egy kicsit kell módosítani rajta, hogy a PEC-re fel tudják tenni a Kadénára. We're leaning more into some of the aspects of our tech that are generally applicable. And Tehát igen, technológiákból vannak nekünk is ilyen általánosan alkalmazható technológiáink. Tehát nem az lenne, hogy ne azt mondanánk, hogy nem egy kriptocég vagyunk, egyértelmű, hogy mi egy kriptocég vagyunk. De más dolgokról is beszélgetünk. És akkor jönnek az emberek, és akkor mondják, hogy ó, igen, de engem konkrétan a Web 3, Internet 3.0 érdekel. Right, in the sense that like people who come to crypto systems. És hát igen, kriptotérrel kapcsolatban mondják, hogy még mindig fiatal az egész. Put up with a lot. They put up with a lot of, one, they take the risk. És hogyha jönnek itt a kriptotérbe az emberek, akkor egy csomótól nagyon sokat gondolnak róla. That's one thing they do. Two, they put up with systems that are strange. They talk about things that have strange terminology. És furcsa dolgokról beszélgetnek itt, furcsa terminológiákról. And
by and large, crypto is something where people are interacting with kind of a new technology vibe, which means... És átalapjáltan a kriptók az olyanok, ahol az emberek kapcsolatba lépnek egy új technológiával. That, which is why people stay around when there's a hack for like $600 million. Tehát a Vibe-nál is például miért maradtak ott az emberek a Vibe-nál, miért tartottak ki az applikáció mellett, amikor mondjuk $600 millió meghekkelték? It's because they're like, well, we're in this crazy world. Hát azért, mert ebbe a őrült világban vagyunk, Still trying to figure it out. és mindig próbáljuk kitalálni, hogy mi lesz majd itt. I think one of the things that has to happen though is that there has to be a return to a focus on safety, security, assurance. És hogy mi kéne, hogy először történjen, szerintem első körben vissza kéne térni az alapokhoz, a biztonsághoz, meg a garanciákhoz. You have to come back to this idea that like it's not enough to just go fast. Tehát, hogy vissza kell jönni ebből az ötletből, hogy nem elég csak az, hogyha valami gyors. Even though that's critical. Még annak ellenére is, hogy ez kritikus, ugye bár gyorsnak kell lennie, mindennek egyértelmű, hogy gyorsnak kell lennie, de nem csak gyorsnak kell lennie. You have to go fast and you have to deliver something that conventional technology can't deliver. Tehát gyorsnak kell lenned, és valami olyasmit kell előállítanod, amit hagyományos technológiákkal lehetetlen előállítani. That is this level of trust that's just way above anything happening. És ez a bizalom ugyebár, hogy olyan szinten mérföldekkel a fejük fölött van mindennek a bizalom, amit el lehet érni a kriptotérben, hogy hagyományos rendszerekben ilyet lehetetlen ilyen bizalmat kialakítani. A centralizált technológiákkal lehetetlen ugyebár, az nem átlátható, az hamisítható. And that's why I worry about some of the proto-dank stuff and the dank stuff is that. És hát igen, a dank shardinggal kapcsolatban ezért is vannak aggodalmai. And again, they're thinking hard about these things. It's one of the reasons we're pushing PAC so hard, is that we feel like PAC és ez is az oka annak, amiért mi annyira toljuk a PEC-et, a saját algoritmusunkat, programozási nyelvünket. És amire azt mondjuk, hogy a PEC azzal nagyon biztonságosan lehet okos szerződéseket írni, nagyon biztonságos okos szerződési technológia. And while there's going to be a lot of things you can do that aren't clearing to our proof of work scalable layer 1, és van egy csomó dolog, ami nem az első szintű blokkláncon fog menni. Always going to be an important part of the story, and you're always going to be able to keep that as an option. Tehát, hogy igen, és az opcióként fent kell tartani, tehát nem lehet az, hogy van egy programozási nyelve az első szintű blokkláncnak itt a hagymának a közepének, és akkor minden azon megy, mert kell majd, amit ki kell hozni a második szintre is, mert nem fog annyi mindent elbírni az első szint, és akkor ezeket meg össze kell fogni egy algoritmussal, egy programozási nyelvvel, és akkor az meg a PECT az minden szintre jó. Because these are some of the things that crypto I think has to deliver. It actually has to be safer, and I think that's one thing you can't say about crypto in the past 2 years. És ez az első dolog, amit el kéne érni a kriptónak, hogy biztonságos legyen. És na ez az, amit az elmúlt 2 évben nem lehet elmondani a kriptókról, hogy biztonságos lenne, hogy lopkodják itt jobbra-balra a pénzeket. Is that for sure? Is that the user experience is the opposite, right? Tehát a felhasználó élmény az pont az ellentét a feje tetejére állt. Right, the user experience is one of extreme danger. Tehát a felhasználó élmény most extrém félelem szintben van itt a fejem fölött, az is a pirosodik, tehát hogy nem berik az emberek a kriptókat használni, mert hogy jaj, ellopják meg tökre, vagy a tőzsde meg Extreme danger, extreme friction, right, extreme risk. I mean, the very fact that we have to have a conversation about things like proto-dank sharding. És már csak ez is, hogy beszélünk el nagyon technikai, hogy már csak megemlítettük ezt a technológiai dolgot, mint a proto-dank sharding. Means that we are very far from ready for mainstream adoption. Ez már nekem is azt mondja, hogy annyira távol vagyunk még a széleskörű elterjedéstől, a világ mindenki ezt használja. Kb. Ő is életben is hallott erről a proto-dank shardingról, meg ilyenekről. Blur token 14-én jön, atya úristen, jó, ez majd jövő héten pislogjon, addig még van idő. 5 meg 7, 12, oké, jövő héten Blur token, vagy jövő héten 7 Blur token, na és akkor tovább. I'm not saying that as a negative thing, but nem mondom, hogy egy negatív dolog, hogy ilyen mélyen belemászunk itt a technológiákba. The vernacular within our echo bubble and within the industry, and we understand all these things. I think you make the argument that we don't even want people knowing what an NFT is. De még ugye már arról is beszélhetnénk, hogy még azt se akarnánk, hogy az embereknek ne is kelljen azt se tudni, hogy mi egy NFT, ne akarják tudni, hogy mi egy NFT. By the time this goes mainstream, Mire hétköznapivá válik.
an asset that they're trading or utilizing. Tehát legyen csak egy vagyontárgy, amit megvehetnek, vagy használhatnak, vagy bármi. Ugye már egy kép, ez kép. Miért kell azt NFT-nek hívni, vagy akármi? Hát az eddig is egy kép volt, legyen most is egy kép. Miért kell a technológiákba belemászni, meg azt az embereknek erőltetni, a hétköznapi vásárlóknak? For something, we don't want them to be talking about DeFi or NFTs or proto-dank sharding. De akarjuk, hogy a hétköznapi emberek DeFi-ról, meg NFT-kről, meg proto-dank shardingról beszélgessenek. Or merges. We just want them to be using it the same way that they do the underlying technology of the internet. Tehát azt akarjuk, hogy ugyanúgy használják, mint mondjuk mai nap az internetet, ugyanolyan technológiának használják a blokkláncokat is. Or their phone. Vagy mint a telefonjukat, ahogy használják. Right. And Egyértelmű, also why, igen. you know, I mean, it's interesting that I think some of the things that, you know, I think crypto has been moving mainstream forward. I think És szerintem fontos, hogy a kriptók azok nagyon mozdulnak a mainstream, a hétköznapi elterjedés irányába. passwordless thing that's happening now. A jelszó mentesítés is halad már annak a folyamata is, hogy nekem már mindenhez mindenféle jelszót megjegyezni. I'm saying that's going to crypto. Of course, you know, it's not. Én azt mondom, hogy ez is a kriptókból ered, innen jön, hogy jelszómentesen akarnak tovább haladni az emberek. Crypto is doing new cryptography. Crypto has been for a while now. Tehát a kriptó is nem új dolog, a kriptó 1000 éve van már kriptotechnológia, és a évtizedekkel ezelőtt kitalált kriptográfiai algoritmusokat meg módszereket használják fel a mai kriptoprojektek is. De megmutattuk most már, hogy kell itt csinálni ezeket. És eljutottunk egy olyan pontra, ahol most már mi tudjuk, hogy mi történik. Mert mi szakértők vagyunk ezen a területen. De a jó hír az, hogy ahhoz ezek a technológiák egyre inkább előtérbe kerülnek, és látjuk őket integrálódni, egybeépülni az olyan technológiákkal, mint például a PECT nálunk. Tehát akkor a végső soron el fogjuk érni, hogy ezt az élményt átnyújthassuk a népnek is, amikor meg lesz a kriptóknak a biztonsága. De a kriptók biztonságot, meg lesz a kriptóknak a biztonsága, de tökéletesen fog működni a Chrome böngészőbe, a Safari böngészőbe, a Firefoxba. És ugye már nem az, hogy már a hétköznapi emberek internet böngészőbe akarják már használni dolgokat, és nem akarnak ők ledgerekbe mindenféle számokat írkálgatni, meg betűket, meg számokat, meg ez az amaz, meg megjegyezgetni. Csak a telefonod lesz, ugye? Egy telefonod kész, ez lesz a jelszavad, belépsz a telefonoddal, az kész, nem kell mindenféle jelszót jobbra-balra megjegyezgetni. And you know, and then Kadena is one of the things that makes Kadena unique is that Kadena. És az egyik dolog, ami egyedivé teszi a Kadénát, az az, hogy a Kadena már a kezdetektől is a több aláírásos megoldást támogatta, vagy több lépcsős, nem több lépcsős bejelentkezés, hát minél több aláírás. És a platform is, meg az applikációk is ezt támogatják, szóval az ötlet az az, hogy bármi, amit a Kadénán csinálsz, az alapból több aláírásos. Szóval azt jelenti, hogy például feliratkozol a Kadénára a telefonodon, tehát ahhoz hozzáadod majd az órádat is, meg a számítógépedet is. És eljutunk majd arra a pontra, és emlékezzünk, hogy van egy másik dolog. És érdekes, hogy felálltam CZ-vel kapcsolatban, mert hát CZ ugyebár, hát Binance-nek a vezérigazgató Chengpeng Zhao, CZ ugyebár ő érdekes. Mert mindig van valami újdonság, amivel előjön. Hogy amikor még ő is kritikussá kezdett válni az emberekkel, hogy a saját kriptójukat ők akarják tárolni, hogy nem a Binance-nek a centralizált tőzsdén tartják, hanem saját maguknál decentralizáltan a ledgerükön vagy fizikai pénztárcájukon. És akkor mondja, hogy na ő is akkor az volt az, amit na ezt nem várta volna, hogy CZ is ezt fogja majd mondani, hogy nem magának őrizze meg az ember a kriptót, hanem tartsa náluk a tőzsdén. Tehát a mantra ugyebár az, hogyha nem nálad vannak a privát kulcsok, meg a biztonsági szavaid, akkor nem a tiéd a kriptó.
And here's CZ being like, that's too hard for people. És itt jött CZ és azt mondta, hogy hát az túl nehéz az embereknek, ne jegyezgessenek meg biztonsági szavakat, meg ilyesmi. És amúgy a másik srác, hogy a érdekes pehetekkel az ötök pont az ellenkezőjét mondta. Amikor meg azt mondta, hogy ebben valószínű volt oka rá, de azt mondta, hogy amikor a BlokkFi, Voyager, Celsius, FT, stb. Mentek csődbe itt a mindenféle cégek, akkor meg azt mondta ugye már, hogy mindenki szedje le a pénzét, amivel nem kereskedik, azt a pénzét, azt a vagyonát, azt a kriptóját, szedje le a központi tőzsdéről mindenki. De mindkét irányba végül is van értelme annak, amit mond. Tehát igen, hogy nem akarod, hogy központosított tőzsdén legyen a pénzed, de az embereknek a többsége nem mindenki tudja megcsinálni, hogy saját magának őrizze meg a pénzét. Nem mindenki áll erre készen. True, right? És igen. És nincs arany, lehet, hogy ez az arany középút, meg kéne egyezni, mert én Golden Midway-nek szoktam mondani, meetingeken meg ilyenek, de a Happy Medium lehet, hogy ez a ekte angol nyelvjárásban ez jelenti az arany középutat, na jó? Right. I'm not saying that not. Well, there is a happy medium. I believe that's it. Yeah. The happy medium is that. De van egy arany középút, mondja itt Kadénás, Stewie, van egy arany középút, ami az, hogy. Yeah, and this is where we have to do something pretty amazing, which is that we have to. Amikor valami nagyon komolyat kell csinálnunk, lenyűgözőt. And this is something Kadena is laser focused on. És ez az, amire a Kadéna teljes mértékben erre koncentrál. We have to make the multi-sig experience available to the average user. Hogy a multi-sig több bejelentkezéses élményt el tudjuk hozni az átlagos felhasználó számára. És hogy könnyen tudják használni. Pontosan. Tehát mindenkinek van mindenféle eszköze, ugye okostelefon, okosóra, okostévé, ezeket akarjuk összehozni. Igen, már Nagy is tud telefont használni, meg vagyok róla győződve. Biztos vagyok, 100%, igen. Nagyinak is van már Facebook profilja. So it's that kind of thing, like, that we need to, this is something where, again, look, conventional technology when it comes to multi-factor is still iffy. Tehát a hagyományos technológiák, amikor különféle eszközöket, telefon, meg órát, meg tévét akarunk összekötni, akkor az még ott sincs kialakulva a hagyományos rendszerekben jelenleg. Still, like, most of them is SMS, right? Those of us in crypto. You could argue that having SMS authentication is worse than having none at all. Tehát, hát igen, meg itt az SMS-es, ugyebár, a legtöbb, ugyebár SMS-t kell beírni, írd be ezt a 6 számot, vagy stb. Akkor léphetsz be a másikra, meg ilyesmi. Exactly. Rosszabb esetben meg még ennyit sem, még SMS-sek érnek, össze-vissza lehet jelentkezgetni egyik rendszerekből a másikba. Oh, it's horrible. Tehát mondják, hogy szörnyű, hogy ez még nincs kiforva egyáltalán itt a hagyományos világban se. Multisig is as old as Bitcoin, right? I mean, Bitcoin's Tehát a multisig a több aláírás bejelentkezés olyan öreg téma már, mint a Bitcoin. És a Bitcoin ezt tudja már kezdetektől. Tehát egy Kadénánál is itt induláskor már itt is haladunk ebbe az irányba, már benne volt a tervekbe. Tehát és a PEC-tel is, ami programozási nyelvvel, akármit írnak, az is multisiges, az is több aláírásos, ott is lehet használni. Tehát ez egy olyan dolog, amikor a kriptó ugye át tudja fordítani a másik oldalára az egész világot, legalábbis ezt a részét. Tehát ma mondjuk a kriptók azok keményebbek, meg rizikósabbak, holnap meg már könnyebbek, meg biztonságosabbak lesznek alapjáraton. Abban az értelemben véve, hogyha biztonsági kódjaid megvannak, meg 3 külön eszközöd van, az a legbiztosabb, hogyha valaki megőrzi, vagy akár fejbe, vagy akár, hogy a biztonsági kulcsot, meg 3 különféle eszköze is van rá még, na az a legbiztonságosabb. Tehát és ezt ebben igazán lehet, a bank számlánkkal se tudjuk ezt elérni jelenleg manapság, nagyon nehezen csak.
I do think, by the way, És ez feltétlenül frusztráló, hogy is more ahead on these things than the rest of the world. ez az egész, és akkor próbálja ő úgy hinni, hogy Európa egy kicsit talán előrébb tarthat ebben, mint az egész világ. The United States in general. United Alapjártan USA-nál bőven előrébb jár. States is, wow, just the banking here just moves at snail's pace. It's so frustrating. Tehát az USA-ban a bankrendszer az olyan csiga lassúsággal, vagy az már nem is fejlődik kb. Olyan lassan fejlődik bármi is ki, hogy az valami nagyon förtelmesek, frusztráló az USA-ba. So crypto, I think, is where we're gonna, it's up to us. We're gonna push it forward. És a kriptó az rajtunk múlik, ugye már hol fogjuk tolni, milyen irányba, meg mikorra fog odáig eljutni. And when we do that, that's when we start to make this promise, and we make that scalable. És ekkor tehetjük majd igen skálázhatóvá, akkor jöhetünk majd ezekkel az ígéretekkel, meg lehet igazán skálázható az egész. That's when this promise starts to become real, because I actually still think crypto is a very low level technology. Tehát én még mindig azt hiszem, hogy a kriptó az nagyon alacsony szintű technológia. It's something that, it's like you said, nobody should know these terms. Nobody should know what proof of stake is. Nobody should know. Tehát igen, szerintem is senkinek, hétköznapi embereknek nem kellene tudni ilyenekről, hogy mi az a proof of stake, a befektetés alap. Senkinek nem kellene tudni arról, hogy mi az a deng sharding. No one should know what fungibility is. Még a fungibility-t, még a felcserélhetőséget, azt a szót se kéne, hogy tudja senki, hogy mit jelent. Ez egy fura szó. You pay for things and you own things, right? Tehát fizetsz valamiért, és utána meg lesz a valami, tiéd lesz a valami. Ennyit kell, hogy tudjanak az átlag emberek. And there's these kinds of things, and it's the things. It's not what technology empowers. Tehát ezek a dolgok, a hétköznapi népnek azt kell, hogy a dolog megveheted ezt, ezért tiéd lesz, tessék. Nem az, hogy milyen technológiákon, meg keszekusz a háttér, vagy hogy áll az egész össze, azt nem kell a hétköznapi felhasználónak megértenie. So when you get ease of use, scalability, amikor valamit könnyen lehet használni, lehet skálázni, ki lehet terjeszteni. and also I think when, so I think there are still some like very kind of low level technology maturation going on. És szerintem még mindig olyan alacsony szintű technológiának az egyre érettebbé válása folyamatában vagyunk. And that's one of those things that makes it exciting to work at a place like Kadena is being able to be part of that conversation. És ezért érdekes itt például a Kadénánál is dolgozni, hogy részese lehet az ember ezeknek a beszélgetéseknek, hogy fejlődik itt az egész. I mean, imagine like calling your baseball card non-fungible cardboard or something. It's just so nonsensical to think. And then Tehát, hogy egy baseball kártyáról is azt mondanánk, hogy nem felcserélhető akármi szuper kártya, hogy miért nem lehet baseball kártyának hívni a baseball kártyát, még kell mindenféle fura szavakat belegyömöszölni. everything that is possibly traded becomes a non-fungible something. Tehát végsősorban bármi, amivel kereskednek, az végig nem felcserélhető dolog lesz. Hát jó, van, ami felcserélhető, na mindegy, de ja, nem kellenek ezek a nagy szavak fölöslegesek, főleg a hétköznapi ember számára. I just think we have a huge vernacular problem and need to start speaking in terms that the mainstream can understand. Tehát igen, inkább olyan úgy kéne fogalmaznunk, olyan dolgokról beszélni, amit a hétköznapi emberek is meg tudnak érteni. How much then, knowing that we need the mainstream and we need retail, which means they need to have a positive outlook on this market, a positive opinion of it. És igen, kiskereskedőknek is pozitívan kell látni a teret, és hogy mennyire biztonságos az egész rendszer. Done. Our industry's self-inflicted wounds over the last year. És az elmúlt évben ugye már mennyire igen. Rúgtunk öngólokat, hogy vágtuk ki magunk alatt a fát, mert hogy a kripto ökoszisztéma, az egész kriptotér, hogy ennyi szerencsejátékos cég van, ugyebár mennyire árt az egész kripto technológia hírnevének, hogy ilyen szerencsejátékos szar cégek mennek csődbe. Egy csomó, egy tucatnyi ugyebár tavaly is. I'm so glad 2022 is over, and I'm just Annyira örülök, hogy vége van már 2022-nek. really hoping in 2023, that És nagyon bízok most már 2023-ba. we've got, okay, now we got like, Gemini and Genesis. Jó, hát volt ugyebár a Gemini, meg a Genesis. Now. Most velük van a probléma. I think it Hogy was hűha. really bad. And Ez nagyon rossz volt, nagyon kemény volt 2022. So much focus had kind of moved to all that stuff. So much Mert hogy annyi fókusz, annyira erre figyeltek az emberek, hogy mi rossz, meg mi veszélyes, meg focus had moved, so much focus had moved to FTX, Az FTX, hát igen, meg a rizikós dolgok irányába. They were
were just making so much noise and taking up so much of the, of the auction. Mert akkora zajt csináltak ugyebár az FTX-nél, meg stadionokat, röhög az ember, meg minden egyebet. Tom Brady, Kevin O'Leary, Super Bowl, meg minden. Yeah, those goofy ads. Yeah, I mean, it's just, it was something that I think the damage is real. I think also Tehát igen, azért egyértelmű, hogy a károk azok valódiak itt. I worry about. I'm not somebody who hates the SEC. És van miatt aggódni, de én mondjuk személy szerint én nem utálom az USA tőzsde felügyeletét. I actually think coming from equities and így, hogy a hagyományos tőzsde piacról jöttem, from working in algorithmic trading, és egy algoritmikus kereskedésekkel foglalkoztam. Big, by the way, big things went wrong in algorithmic trading. Tehát azért csak hatalmas, óriás dolgok mentek nagyon rossz irányba az algoritmikus kereskedésekkel kapcsolatban is. Huge things went wrong. Hatalmas dolgok nagyon rossz irányba sültek el. And I worked around these traders. És én dolgoztam ezekkel a kereskedők közt. Crypto isn't so different from the rest of fintech, and és a kriptó nem igazán nem sokban más a hagyományos pénzügyi technológiáknál vagy tól. And these traders, they grumble every time like the SEC or FINRA or some of these other regulatory bodies step in. És ezek a kereskedők pedig ki vannak akadva, amikor a SEC vagy a FINRA, valami USA tőzsdefelügyele vagy valami hatóság megpróbál szabályozni vagy törvényeket hozni. It's like, guys, these are the people who are letting you continue to have a job. És akkor én inkább azt mondom, hogy hát és srácok a kereskedőknek, hogy ezek azok a törvényi szervek, akik megengedik, hogy egyáltalán legyen munkátok. I think crypto is starting to see that now. És szerintem a kriptotérben is kezdjük már ezt látni. Is that they focus on the fraud, És abban reménykedek, hogy ők a csalásra fognak koncentrálni, a csalásokra. And they focus on there's so much stuff to go after. Tehát annyi mindent kell lekövetni, meg pereskedni róla, meg ami csődbe ment, meg ez az, hogy rengeteg van. Crystal clear. Ez teljesen egyértelmű. Meanwhile, I want to see the more innovative thinking continue about how we can have better regulatory regimes. Miközben én is azt akarom látni, hogy lesz a holnap, mi lesz, nem a múltban mit pereskednek, hanem hogy holnap milyen törvény lesz, holnap hogy fog működni a kriptó, milyen szabályozást hoznak holnapra. Mert kellenek az új törvények. Tehát nem lehet a 70 éves tőzsdei törvényeket ráhúzni a kriptotérre. Tehát a Howey tesztet se ilyen technológiákra találták ki, mint mondjuk a kriptók, amiket vagy 70 évet csináltak 1930-ban, vagy akármi, már 90 éve. Szerintem ezzel mindenki egyetért. You can support the idea of regulation, and you can even not dislike the SEC, but you can just... De igen, és akkor de lehet, hogy igen, támogatod a szabályozásoknak a gondolatát, még az is lehet, hogy nem szereted az USA tőzsdefelügyeletét. Like this SEC. De lehet, hogy igen, hogy konkrétan ezt a mai USA tőzsdefelügyeletét nem szeretni Gary Gensler eset. Well, but there's a lot of, but it's a political organization, right? De hát végső soron ez egy politikai szervezet. There's you saw all the Congress people like, every time something like this goes wrong. Tehát látod a sok kongresszusi embert, hogy mi mindig, amikor valami rosszul sül el. You have people who yesterday were like, why is the SEC slowing innovation in this day? They're like, why didn't they see all this coming and like. És akkor előjönnek ezek az emberek, hogy hát miért nem látta előre az USA tőzsdefelügyelet, hát persze, hogy miért nem, ugye amikor szembeépített Friedel is 3-4 évig beszélgettek, nem derült ki nekik, ugyebár, hogy legnagyobb csalóval ülnek szemtől szembe. És hogy miért nem látják előre az USA tőzsdefelügyeleténél, hogy mi fog történni? Miért nincsenek ezek az emberek még mindig börtönbe? Tehát szerintem csak úgy, mint a hagyományos tőzsdén is, ahol az USA tőzsdefelügyelet tette biztonságossá a kereskedést, és ez alatt értem azt,
hogy az USA tőzsdefelügyelete végső soron megvédi a piacot, azzal, hogy úgy tüntetve, hogy olyannak néz ki a piac, hogy nem csak farkasokkal van teli ez az egész, itt a kereskedelem. Hogy nem csak farkasokkal van teli, hogy a kisembernek is, hogy úgy tűnjön már, hogy biztonságosabb oda befektetni az átlag embernek is, aki nem ilyen kereskedő farkas. Tehát és nem tudom, hogy az USA tőzsdefelügyelete a jó szervezet erre, de valamire szükségünk lesz majd. Hát igen, de hát az USA tőzsdefelügyelete és neki is a politikai hátszelekben ott jól kell mozognia, úgyhogy ennyi, és a politikusok manipulálják, ahogy mindenkit, politikusokat, meg a bankárok, ugye már onnan indul ki minden. Tehát szükségük van arra, hogy úgy csináljanak, hogy az úgy látszódjon, mintha ők csinálnának valamit. Hát ebbe a prímet azt még mindig a India viszi, ugye már kriptotérbe 3 éve semmit nem csinálnak, de rendszeresen minden második hónapban lehazudják, hogy ők nagyon dolgoznak rajta. És egyértelműen egy csomó teendő van itt a kriptotérben még. És van pár dolog, ami ami igen csak fejvakarás, ami nehéz lesz majd megoldani. Erika, egy hónapja vagytok a királyság. Meglátjuk majd milyen gyorsan fognak mozogni, vagy előre lépni. Tehát, hát és előre kell lépniük, hogy bár a politikusoknak, mindenkinek, törvényhozóknak rá kell jönniük, meg valami lépést kéne előre tenniük, hogy most mi ez, meg hogy akarnak haladni előre, törvényeket kéne hozniuk, rá kéne jönniük, hogy van itt érték. Mert úgy látom, hogy más kormányok sokkal előrébb tartanak az USA-nál ebben, mint például Kanada, vagy az európai kormányok. Egyesült Királyságban is nagyon áteledik a kriptoteret, meg a blokklánc technológiákat. Előremutató gondolkodással állnak az egészhez. Még izgatottak mindig a technológiával kapcsolatban. És ahogy ezzel szemben pedig az Egyesült Államokban a múlt év miatt nem, nagyon rossz helyzetben vagyunk jelenleg. Tehát igen, leszedjük a fejünket, dolgozunk tovább ezen a technológián. Szeretjük, hogy decentralizáltak vagyunk és haladunk ebbe az irányba. Mert a decentralizáció az biztonságosabb. Abban az értelemben, hogy például egy olyan, mint az FTX-nek a csődje egy ilyen nem történhet meg a decentralizált térben. Így van. Más dolgok megtörténhetnek, lehetnek más problémák, de például egy FTX az nem történhet meg, hogyha decentralizált valami. Jaj, szeretném megköszönni, hogy csak késleltettük az elkerülhetetlent, mint hogy lelőttük volna az egészet. Hát lehet, hogy az volt, hogy majd akartak volna beszélni a Kadénával, de csak tologatták, hogy mégis nem hagyták le a műsort, csak megcsinálták még a késéssel is. És igen, ez a mi nézőpontunk, ja, akkor nem erről a beszélgetésről mondja, na mindegy. És a nézőpontunk az az, hogy próbálok ellenállni annak a klisének, hogy ebben azt mondják, hogy jó, a medvepiac az jó, mert most akkor erre meg arra lehet koncentrálni. Nem, szerintem nem, szerintem nagyon medvepiac, ki is hagyhattuk volna. Ja, én azt se bántam volna. Tehát ezek igen, itt ártottak a kriptónak. Itt tavalyi évben. De szerencsére most már megint kezd visszaállni a fókusz, a központ, mindenki arra koncentrál, amire kell. Mert az egyik oka, miért ide jutottak a dolgok, ahol most tartanak, az az, hogy illetve hogy a decentralizáció miért szenved ennyire, az az, hogy
because of these scalability issues. A skálázhatósági problémák miatt. Because of these UX issues, like. Vagy a felhasználói élmény miatt, hogy nem olyan egyszerű, meg átlátható, meg féltik az emberek, hogy elvesztik a pénzüket. Most people hold their crypto on exchange. Mert a legtöbb ember ugyebár tőzsdéken tartja a pénzét. Centralized exchanges deliver this massive amount of value in both directions. They deliver value. És ezek a centralizált tőzsdek masszív értéket visznek mindkét irányba. The people who want to hold crypto and Tehát azoknak is értéket adnak azoknak az embereknek, akik kriptót akarnak tartani, afraid of this freaking technology. de félnek ettől a technológiától, nem merik maguknak megőrizni a kriptót. And then they deliver a lot of value to the projects that haven't solved these problems yet. És másik oldalról meg azoknak a projekteknek adnak egy csomó értéket, akik még nem fejlesztették le, nem oldották meg ezeket a problémákat, hogy még saját pénztárcára lehessen kitenni őket, vagy ilyesmi. Azokat lehet centralizált tőzsdéken tartani. You know, they're actually a very, you know, crypto as we know it is powered by centralized exchanges. Tehát manapság a kriptotér, ahogy nézzük, hát a legnagyobb erő, meg a legnagyobb pénzmozgások azok a centralizált tőzsdéken mennek. It's just the fact. Ez tény. Ja, ez a leggyorsabb, igen. Yeah, so I mean, Abszolút. you know, if you ever, it's almost like if you want to know if crypto has made it yet, well, is the whole story centralized exchanges still? No, it hasn't made it yet. Like as soon as we get to the point where it's not just like the centralized exchanges are like everything, and then the decentralized stuff is over here. Hát igen, hogy rengeteg, ugye vagy 90%-ban, 95%-ban centralizált tőzsdéken van minden, csak nagyon picit teszik ki még a decentralizált tőzsdék, meg a decentralizált dolgok. Once this gets bigger, that's when we know we're starting to actually like move things forward. És amikor ez nagyobbra nő, akkor fogunk igazából megindulni a jó irányba előre. So agreeing that we have delayed the inevitable and that 2022 was massively damaging to the space. Tehát igen, megegyeztünk abban, hát az vitathatatlan, hogy 2022 az masszív károkat okozott itt a kriptotérben, meg hát az egész világpiacon. What gets us over the next hump? És mi viszont a következő döccenőn bukkanó minket. Price, because it's always price, right? Mondjuk az ár, általában az ár szokott, az árnövekedés. In this market, it's always been prices go up, everybody cares. Prices go down, it's going to zero, and it's dead. És ja, ezen a piacon az árak mennek fel, akkor jó, akkor mindenki, jó, akkor most kriptózni kell, mindenkit érdekel, amikor lemennek az árak, akkor jaj, akkor mindjárt nullára fog esni. Meg halott, meg blablabla. Vagy a Fortnite például, hogy valami nagyon komoly applikáció. Mi lesz az, mit látsz, ami átmozdíthatja, hogy megtolhatja még jobban a kriptóknak a szelét. Vagy valami játék, vagy bármi. Ami a katalizátor lehet, hogy beindítja, ugyebár itt a 2022-es csökkenés után, ami beindítja az egészet 2023-ba. Well, I mean, 2022 of course happened in this macro context, right? Hát 2022 ugye egyértelmű, hogy makrogazdasági szempontból nézve az egész világgazdaság összetört ugyebár, vagy szakadt? I meant more this, yes, it's disingenuous to say that crypto is in a winter when everything's in a winter. Tehát igen, tehát az hülyeség is lenne ugyebár azt mondani, hogy jaj, a kripto télbe van, mikor minden az egész világgazdaság télbe volt, világgazdaság szakadt. Right, the self-inflicted wounds. To retail and to the public view of the space after all of these massive collapses in the contagion. Jó, egy csomó összeomlás, hogy minden volt 2022-ben. És hát most végül is én leszek az az ember, aki azt fogja mondani, hogy végül is örülök, hogy most medvepiacban vagyunk, mert... Showing how crypto can really deliver something different, and I think that's where you mert hogy most eljutottunk abba az irányba, hogy most kezdenek azzal foglalkozni az emberek, hogy lehet másik irányba milyen új dolgokat tudnak megvalósítani kriptotérben. Az internet 3.0-ba, web 3-ba. Just giving people more ways to work. The way I see crypto is you're giving people more ways to work with value. Én úgy látom alapján a kriptókat, hogy egy olyan dolog, amivel az embereknek több lehetőséget adhatunk az értékteremtésre. Tehát most jelenleg a mai interneten, hát a nagy része az csak reklám az egész internetnek, ugyebár. Tehát azt hiszed, hogy valamit csinálsz, de végül is csak eladsz valamit. Tehát az információkat is csak eladják jobbra-balra.
but it's just so easy. És egy másik irány, itt a blokkláncon sokkal könnyebb módon But what's really driving it is advertising, right? haladhatunk, de a hagyományos internetet azt a reklámozás viszi előre jelenleg, azt tartja fent. So hard on ourselves about the fact that like speculation drove a lot of crypto because advertising is driving a lot of web effect. So igen. It's never like the most straightforward story. So that is one way that I am excited about where we're headed with the bear market is that the kind of like the easy money. Na, tehát ezért érdekli őt, hogy miért vagyunk a medvepiacban, hogy ezért nem bánja, hogy medvepiacban vagyunk, mert hogy a könnyű pénz az most kipucolódott itt a rendszerből. Tehát volt ugye már egy csomó pénz jobbra-balra, mindenféle vagyonak, azt mit csináljunk fel, jót, vegyünk belőle kriptót, és akkor így felmentek az árak még magasabbra is, mint valóságban kellett volna. Let's face it, I think that's part of what created the 2020 situation. És nézzük szembe vele, szerintem részben ez okozta a 2022-es helyzetet, hogy ekkor átszakadtunk. Is just this kind of like, wild environment where people are just throwing money at anything. Tehát ilyen vad környezet volt, hogy az emberek mindenbe dobálták be a pénzüket, ugye már ingyen csekkeket kaptak a kormánytól az USA-ban, meg minden. Someone like Sam Bankman-Fried, a smart person looks at that and says, oh, I know what to do with that. És akkor itt jött mondjuk szembeépített ember Fried is ugyebár. So now we get back to these more interesting questions. We get back de most már visszatértünk a sokkal érdekesebb kérdések irányába. to Hogy lesznek nagyon komoly applikációk, amik tényleg az egész világnak a szemét felnyitják arra, hogy mennyire komoly itt a blokklánc technológia. delivering something differential. I'm personally of opinion that A személyes véleményem az, I don't hogy see it as a killer app. I see it as an app. hogy nem egy konkrét applikáció lesz, ami majd annyira nagyon komoly lesz, meg menő lesz, hogy mindenkinek feltűnik a kriptotér ennek hatására, hanem én ezt úgy látom, mint egy applikáció, That ends up being a killer app because it actually delivers these things that we're talking about that excite us, right? aha, hogy nem is úgy fog kijönni ez egy applikáció, hogy most kijön és akkor jaj, az lesz a legjobb, és akkor mindenkit azt fog érdekelni, hanem majd elindul, ide utána majd, ahogy elkezd mindenkit érdekelni, majd utána fog csak véglegesre fejlődni az egész. But then I think it opens the floodgates. De utána megnyitja a gátakat, utána már minden terjedni fog itt a kriptotérbe. Because this is a general enabling technology that gives people. Jó, meg kéne már csinálnom a pay to earn koncepciómat, az is szokott itt hétvégenként csörögni. Ha egy applikáció kell nekik, hát az tök egyszerű, egy játékot meg lehetne csinálni, azt tényleg változtatna mindenen. Nem ingyen pénzes, hanem rendesen működő. Na jó, haladjunk tovább vissza a videóhoz. That puts the power of value in the individual's hands. Tehát igen, egy olyan applikáció kellene, ami az értéket a magá kis embereknek a kezébe adja. And takes it away from the Amazons. It takes it away from És elveszi az Amazonoktól, meg a Google-öktől, meg az óriás cégektől. and takes it away from the big companies and really gives a way for decentralization to keep going. I mean, something like És ez indíthatná be az igazi decentralizációt. in something we see with like people moving to Mastodon and how hard that is. That Mint hogy a emberek elindultak a Mastodon irányába, hát itt egy kicsi lesz a Mastodonról, azt nem tudom mi az a Mastodon. how hard it is for people to move off from Twitter. És hogy milyen nehéz volt elmenni a Mastodon irányába a Twittertől. So it could be something like a messaging. Tehát lehet, hogy például egy üzenetküldő applikáció, hogy az fogja elhozni az áttörést. Something not messaging, but like something like a being able to figure out how we can. Because I think one of the things about Mastodon that's hard is that it's is all the federation and the fact that you don't really know what you're getting into when you join a particular Mastodon. And so it's like. Tehát mindig a Mastodonnál ott is valami központi irányítás van, és akkor nem látni rá az egészet teljes mértékben. Crypto is interesting because it's got a global outlook. A kripto azért érdekes, mert teljes világszintűen fog terjedni. It's like the crypto you use in the United States, the same crypto you use in. Ja, ugyanazt a kriptót használsz egy kriptót, ugyanaz lesz az USA-ba is, mint mondjuk Kínába. Right. So I think this is something that like taking that incredible power and and really Ez valami olyasmi, hogy fogjuk ezt a hatalmas, mérhetetlen energiát, doing it to the masses where the masses és átadjuk a tömegeknek, a népnek. where you can say something like not your keys, not your crypto, not your not your NFT,
not your, you know. Hát, és akkor jön a not your key, not your crypto, vagy a biztonsági szavakra, ott már érteni fogják, hogy kell vigyázni, hogy mindenki a saját tulajdonára vigyáz, vagy a saját NFT-re, vagy akármi. All these other things that could deliver value. And that actually being something that makes people feel safer and gives them more, even if it's like. És ettől fogják sokkal jobban biztonságban érezni magukat majd az emberek, Personal data, even if it's még ha csak a saját adataikról is van szó. you know, like something like Brave was trying to do. You know, Mint például a Brave böngésző is, amit próbál csinálni. where it's like, even if it's about, okay, advertising is important for the web. Oké, tehát a Brave böngésző is ugyebár azt mondja, hogy oké, a reklámozása itt a Brave böngésző ugyebár fontos a világ számára, 3,675 BAT token, hol egy reklám, itt egy szolonás reklámosan 3, ja ott volt, lehet mindegy, ott nőtt egyet 685-ről 695-re vagy akármi. Ugye már adja itt az ingyen pénzt, mert ha itt reklámot dobnak, akkor a 70, most a 720. A reklámból ingyen pénzt ad a Brave böngésző, ugyebár a 70%-át visszaadja, ő is leszed valamit magának, de a Google minden reklámból a Google lelapja a 100%-ot, nem adnak a népnek semmit, a Brave böngésző meg a 70%-át visszaadja, amit ő a reklám pénzekből kap a felhasználónak. Jó, mert igen, és akkor a Brave böngésző is tudja ugyebár, hogy a reklámozás az fontos az internetben, a mai világban, nagyon fontos részét képezi. So let's actually, instead of just saying that users have to, you know, writing laws like GDPR, no, we're actually going to deliver that technology. We're going to deliver the technology where it's all on your device. Ja, és akkor hozzá is a Brave a technológiát, hogy ezért a saját eszközünkön ugye már működik az egész. And the way you know it works is because it's backed by blockchain. És ugye már azért működik ez itt a Brave-mén is, mert blokklánc alapú az egész böngésző. Makes perfect sense. I love Teljesen egyértelmű. someone who's developing something new, but referencing all of the old and original Szeretem tök jól esett ezt hallgatni, hogy valaki olyasmit, aki nagyon új dolgot fejlesz, de mégis a referenciának a régi 1000 éves dolgokat, old school dolgokat is beleveszi bele a számításaiba. love, and I think that's quite unique. És az nagyon egyedi szerintem itt a kriptotérben, nagyon köszönöm. És hol tudnak téged követni ezután az emberek? Természetesen a Kadénának a honlapját is nézzétek meg. Itt a kadena.io honlap ugyebár. Itt a Twitter oldaluk. És ő Stuart, Popejoy vagy Sir Lancelot ugyebár, itt neki is van saját Twitter oldalak. Van Discord csatornájuk, Telegramjuk. And you know, the other thing is that especially if you're like a builder or a JavaScript technologist or something. Tehát és érdekességként, hogyha konkrétan egy építő vagy fejlesztő, például JavaScripthez értesz, Like that, we're coming to a conference near you. akkor konferenciák lassan valószínűleg melletted is lesznek, mert mindenfelé konferenciákat akarunk tartani, hogy JavaScripten keresztül JavaScript fejlesztőket hozzuk csőstől a Kadénára. You're going to see a lot more of them this year. Awesome. Can't wait. Looking forward to it. We'll have to circle back. Csomó dolog lesz Kadénával kapcsolatos még az évben. Back to better year. És akkor reméljük, hogy igen, majd találkozzunk, és a 2023 már csak jobb év lesz, ha majd egy év múlva megint beszélgetünk, és úgy nézünk vissza rá, hogy na 2023 legalább már jó év volt. I'm pretty bullish as far as Én elég bika módon állok most a piacokhoz. There's a lot to be worse. I'll tell you that. It's not. Hát a másik ő meg azt mondja, hogy ő meg medvésen, ő szerintem még rosszabb is lesz itt. Ha ők se értenek egyet, hát mindig ez van, ugye már mindenkinek kicsit más a véleménye. Attól nincs összeveszés, csak nevetés. Well, thank you very much, Stuart. It's been a pleasure. Köszi, nagyon szépen egy élmény volt. Hát így is van, egy élmény volt, az biztos. Úgyhogy legyen ennyi ebből a videóból. Jó, és akkor azt mondja, hogy gyorsan átolvasom a híreket, meg minden egyéb, aztán próbálok jönni a híradóval, meg a Kripto Piaci Áttekintéssel. Na, akkor oké. Jó, ennyi. Folytja volt. Sziasztok addig is.